Hello! Üdvözlök mindenkit a Gesztesi Szalomból. Itt töltöttem nagyon érdekes időszakot, közben a fejemet is megújították, hogy legalább 10-15 évvel fiatalabban nézek ki. Várok azok a jövőben, hogyha legközelebb jövök el a Gesztesi Szalomba, a hajamat is meg fogják sokasítani. Gyertek ide! Nagyszerű hely! Kezdődik a Happy Day, a Hitrádió napi hitéleti válogatása. Hallhatóvá tesszük a hallhatatlant. Happy Day! Oh, happy day! Az a happy day! Hit vallás, megvallás. Mondjuk ki közösen Isten igéjét most a Hitrádióba. És most szeretnélek benneteket megkérni, hogy velem együtt mondjatok el egy-két igét, mert a hittel hiszünk az igazságban, és szájjal valljuk meg az üdvösségünkre. Mert hiszem, hogy Jézus Krisztus meghalt az én bűneimért, és föltámadott az én megigazulásomért, és hiszem, hogy ő az én főpapom, aki fölment a mennyekbe, és az Atya jobbján foglal helyet, és ő az, aki Szent Szellemmel és tűzben meríti mindazokat alá, akik hisznek ő benne, és veszik a Szent Szellemet. És hiszek abban, hogy a Szent Szellem eljött. Hiszem, hogy a Szent Szellem Úr, Isten személy. És hiszem, hogy a Szent Szellem, aki megelevenít engemet, mert megvan írva, hogy a test az nem használ semmit. Szellem az, amely elevenít. És hiszem, hogy Isten szelleme bennem van, ezért az én testem a Szent Szellemnek a temploma. És nagyobb az, aki bennem van, mint aki a világban van. És ezért a mai napon is veszek erőt, mert eljött rám a Szentlélek, és Jézus Krisztusnak a tanúja vagyok. És hiszem, hogy mindenre van erőm a názáreti Jézus Krisztusban, aki minden erővel megerősít engemet. Mert a názáreti Jézus felvitte a Golgotai keresztre a testében a bűneimet, erőtlenségeimet, és megfeszítetett erőtlenségben, de föltámadott Isten ereje által, hogy én Isten erejébe vetett hitből éljek. Halleluja! És hiszem, hogy az ő sebeiben meggyógyultam. Ezért az Úr Jézus nevében hatalmat veszek minden betegség, minden erőtlenség, minden átok fölött a názáreti Jézus nevében, és megparancsolom nektek, hogy távozzatok tőlem, hagyd el a testemet, belső és külső testrészeimet a názáreti Jézus nevében. Halleluja! Amen! Dicsőség Istennek! És kérlek benneteket! Olvasd velünk a Bibliát ma is! Következik a Szentírás egyszerű fordítása Diószegi Dávid tolmácsolásában. Királyok első könyve, 18. rész. Már harmadik éve tartott a szárazság, amikor az örökkévaló szólt Illésnek. Menj, jelenj meg Akháb előtt, azután esőt adok a földre. Illés tehát elindult, hogy találkozzon Akhábbal. Ebben az időben már nagyon súlyos éhínség uralkodott Samáriában. Akháb király hívatta Obadjáhút, a királyi palota felügyelőjét. Ez az Obadjáhú igazán tisztelte és félte az örökkévalót. Amikor Jezabel kiirtotta az örökkévaló prófétáid,
Obadiahu igyekezett megmenteni őket. Század közülük elrejtett két barlangban, 50-50 főt mindegyikben, és gondoskodott az ellátásukról. Ahab ezt mondta Obadiahunak. Gyere, menjünk el, járjuk sorra az országban a forrásokat és a patakokat. Talán ott még találunk valami kevés füvet a lovainknak és összvéreinknek, hogy ne kelljen mindet levágnunk. Azután megbeszélték, hogy Ahab az ország egyik részét, Obadiahu pedig a másik részét járja be. Ezután elváltak egymástól, és mind a ketten egyedül mentek tovább. Amint Obadiahu továbbment az útján, egyszer csak ott állt előtte Illés. Obadiahu megismerte, földig hajolt előtte, és megkérdezte. Te vagy az uram, Illés! Én vagyok, felelte Illés. De most menj, és jelensd uradnak, Ahábnak, hogy itt vagyok. Obadiahu azonban nagyon megrémült, és ezt mondta. Jaj, uram! Mit vétettem neked, hogy Ahab kezébe akarsz adni, hogy megöljön engem? Istenedre, az örökkévalóra esküszöm, hogy Ahab már mindenhová elküldte az embereit, hogy felkutassanak téged. Minden országban kerestetett, és ha azt mondták, hogy nem láttak téged arra felé, még meg is eskedte őket, hogy csak ugyan nem tudják, hol vagy. Most meg azt akarod, hogy menjek Ahabhoz, és jelentsem neki, hogy megtaláltalak? De mi lesz, ha miközben én Ahabhoz megyek, téged elragad valahová az örökkévaló szelleme? Ha jelentem Ahabnak, hogy te itt vagy, ő meg nem talál téged, akkor engem biztosan megöl. Gyermekkorom óta tisztelem és félem az örökkévalót. Biztosan tudod, hogy amikor Jezabel legyilkoltatta az örökkévaló prófétáit, én 100-at megmentettem közülük. 50-et az egyik, 50-et a másik barlangban rejtettem el, és gondoskodtam az ellátásukról. Most mégis azt akarod, hogy mondjam Ahábnak, megtaláltam Illést, és akkor a király kivégeztet engem. De Illés megnyugtatta Obadiahut. Ne félj, az örökkévalóra, a seregek urára esküszöm, akit szolgálok, hogy még ma találkozni fogok Ahábbal. Ezután Obadiahu Ahab után ment, és jelentette, hogy megtalálta Illést. Ahab azonnal Illéshez ment, és amikor meglátta, így szólította meg. Valóban te vagy az, Illés, aki Izraelt bajba sodortad? Nem én, hanem te sodortad bajba Izraelt, apád családjával együtt. Válaszolt Illés. Igen, ti tettétek tönkre Izraelt azzal, hogy az örökkévaló parancsainak nem engedelmeskedtetek, te pedig a baálokat követted. Most azonban hívd össze Izrael egész népét hozzám a Kármelhegyre. Gyűjtsd oda Baál 450 prófétáját, meg Asera 400 prófétáját is, akiket Jezabel tart el, és akikkel állandóan tanácskozik. Ahab tehát összegyűjtötte egész Izrael népét, és azokat a prófétákat a Kármelhegyre. Amikor mindannyian együtt voltak, Illés az emberek elé állt, és ezt mondta. Meddig fogtok még kétfelé sántikálni? Döntsétek el végre, ki az igazi Isten! Ha az örökkévaló az Isten, őt kövessétek, ha pedig Baál, akkor kövessétek őt. De senki sem felelt egy szót sem. Akkor Illés így folytatta. Nézzétek, egyedül én maradtam meg az örökkévaló prófétái közül. Baálnak meg 450 prófétája gyűlt itt össze. Adjatok hát nekünk egy-egy bikát. Baál prófétái válasszák maguknak az egyiket, vágják le, készítsék el az égő áldozatra, és tegyék fel az oltárra a fahasábokra, de ne gyújtsanak tüzet alatta. Én is ugyanezt fogom tenni a másik bikával, és fölteszem azt a másik oltárra, de nem gyújtok tüzet alatta. Ezután a Baál próféták hívják segítségül Istenüket, és én is segítségül hívom az örökkévaló nevét. Amelyik Isten felel, és tüzet küld az áldozatra, az az igazi Isten. Erre az egész nép így válaszolt. Igen, jó lesz így! Ezután Illés a Baál prófétákhoz fordult. Mivel sokan vagytok, kezdjetek hozzá először ti.
Válasszátok magatoknak az egyik bikát, és készítsétek elő az áldozatra. Azután hívjátok segítségül isteneteket, de tüzet ne gyújtsatok. Így is történt. A Baál próféták fogták az egyik bikát, elkészítették, azután segítségül hívták Baált reggeltől délig. Ó, Baál! Ó, Baál! Hallgass meg minket! De semmi nem történt. Nem jött egy hangfelelet sem. Ott ugráltak a maguk készítette oltár körül, de ez sem segített. Déltájban Illés csúfolni kezdte őket. Hangosabban kiáltsatok, hiszen Isten ő vagy, nem? Talán éppen félrement, hogy a szükségét végezze. Vagy elutazott, ne talán elszúnyókált. Kiáltsatok hangosabban, talán fölébred. Azok erre még hangosabban kiabáltak, és kardokkal meg lándzsákkal vagdosták magukat, ahogy szokták, amíg a vérük csorgott, de hiába. Már a délután is eltelt, de még mindig nem történt semmi. Majd őrjöngeni kezdtek, de akkor sem jött válasz, sem hang, sem semmi más jelét nem lehetett látni, hogy Baál meghallgatta volna őket. Így ment ez egészen az esti áldozat idejéig. Akkor Illés ezt mondta az embereknek. Gyűjjetek ide körém! Ekkor a tömeg körülvette. Akkor Illés hozzáfogott, hogy újra fölépítse az örökkévaló lerombolt oltárát. Előbb fogott 12 követ, mivel Izraelnek is 12 törzse van, amelyek Jákob fiaitól származtak. Jákobnak régen ezt mondta az örökkévaló. Ezentúl Izrael legyen a neved. Ezekből a kövekből épített Illés oltárt az örökkévalónak. Majd árkot húzott az oltár körül, amelybe két kosárnyi vetőmag elfért volna. Az oltárra fölrakta a fahasábokat, majd arra az elkészített áldozati állatot. Ezután azt mondta. Öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Majd ezt mondta. Ismét öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Utána ezt harmadszor is megtették Illés parancsára. Ekkor már minden csurgott a víztől. Az áldozati állat, a fa, az oltár és még a körülötte lévő árok is megtelt. Amikor eljött az esti áldozat bemutatásának az ideje, Illés próféta odalépett az oltárhoz, és így imádkozott. Örökké való Isten, Ábrahám, Izsák és Izrael istene, legyen most nyilvánvaló, hogy te vagy az Isten Izraelben, hogy én a te szolgád vagyok, és hogy mindezt a te szavad szerint tettem. Hallgass meg engem, örökké való Isten! Hallgass meg, hogy ezek az emberek megbizonyosodjanak róla, hogy te az örökké való vagy az Isten. Hadd tudják meg, hogy a szívüket te fordítod vissza magadhoz. Ekkor az örökké való tüze leszállt az égből, és teljesen elégette az áldozatot, a fát, az oltár köveit, sőt még a port is. Az oltár körüli árokban lévő vizet pedig kiszárította. Látta ezt az egész nép, arccal a földre estek, és ezt kiáltották. Az örökké való az Isten! Az örökké való az Isten! Illés pedig ezt mondta nekik. Fogjátok meg a Baál prófétáit! Egyet se hagyjatok megszökni! Az emberek meg is ragadták őket. Illés pedig levezette őket a kisónpatakhoz, és ott valamennyit megölte. Azután szólt Akhábnak. Most pedig egyél, így áll, mert nagy esőnek a zúgását hallom. Akháb el is ment, hogy egyen valamit. Illés azonban fölment a Kármelhegy tetejére. Ott letérdelt imádkozni. A fejét a térdei közé hajtotta. Azután szólt a szolgájának. Állj a hegy csúcsára, és nézz a tenger felé. Szólj, ha látsz valamit. A szolga jelentette. Nem látok semmit. De Illés visszaküldte. Figyelj tovább. Ez 7-szer történt, míg végre 7-szerre a szolga azzal jött vissza. Egy tenyérnyi kis felhőcskét látok a tengerből fölemelkedni. Akkor Illés ezt mondta a szolgájának. Siess, szólj Akhábnak, hogy azonnal induljon el a harci szekerével, különben utoléri a nagy eső. Akháb így is tett, és a szekéren Jezrielbe sietett.
közben az ég a fellegektől elsötétült, nagy szél kerekedett, és zuhogni kezdett az eső. Az örökkévaló ereje ekkor betöltötte Illést, aki a derekára kötötte köpenyét, és oly gyorsan Jezreelbe futott, hogy hamarabb ért oda, mint Ahába harci szekerével. Következik Németh Sándor napi üzenete. És többször is szerepel a filosznak a különböző formái, amelynek az a következménye, hogy gyötrelmes, vagy a magyar károli fordítás azt állítja, hogy veszedelmes idők állnak elő, de a gyötrelmes. És azt gondolom, nem túlzás, hogy nagyon sokat kell imádkozni, hogy mind a Lót esetében a Szodomában, hogy az, amit lát az ember, illetve hall az ember, hogy a lelkét ne fárassza ki, ezért folyamatosan kiáltunk az Istenhez, hogy a lelkünket erősítse meg az Úr, és adjon egy olyan védelmet, hogy az embernek a lelke ne gyötrődjön, amiatt az erkölcsi, szellemi romlás, bomlás miatt, amit látunk mindenhol. És természetesen ez nem azt jelenti, hogy félünk tőle, szó nincs erről, csak van felelősségérzetünk, tisztában vagyunk azzal, hogy mi az Istennek a követelményei, hogy igenis van az embertől független erkölcsi törvény, és mi keresztényünkre az a jellemző, hogy ezeket a külső, független erkölcsi törvényeket elfogadjuk követelményekként. Akik pedig elutasítják a törvényt, azoknak nincs külső objektív követelményük, hanem saját maguknak a törvénye. És ez a probléma, hogy ez az öntörvényű világ ontja magából a törvénytelenséget. És az egyik fő oka, ahogy Pál apostol mondja, hogy az emberekben a szeretet saját maguk irányába valósul meg, tehát önmagukat, ahogy emberek magukat szeretik, önmagukat szeretik, tehát ez is például ez a kizárólagosság, hogy csak önmagamat szeretem, itt is látjuk, hogy a szeretetnek a tárgya ilyen módon nem megfelelő. Hangos könyv. Válogatás a karizmatikus klasszikus irodalom legjavából. Hangos könyv. Ahogy a falu közelébe értem, kiáltozni kezdtem. Segítség! Segítsetek, kérlek! Ekkora már nem érdekelt, hogy kinevetnek vagy sem. Aztán megjelent mellettem néhány lyukó. A főnök is velük volt. Nem nevettek. Betámogattak a faluba, és maga a főnök viselt rám gondot. Egy hét betellett, míg annyira felerősödtem, hogy föl tudtam kelni. De már nem akartam elmenni tőlük. Közéjük tartozónak éreztem magam. Gondot viseltek rám, mikor szükségben voltam. Most szerettem volna én is segíteni nekik. Nem, mintha könnyebb lett volna az élet náluk. Ugyanolyan unalmas volt, mint addig. Nem tudtam meggyógyulni a vérhasból sem. A nyelvüket egyre jobban beszéltem, és ez sokat segített. Mennél többet beszéltem velük, annál jobban megismertem őket. És mennél jobban megismertem őket, annál nagyobb vágy volt a szívemben, hogy segítsek nekik. Sok esetben kiderült, hogy amit tudatlanságnak vagy ostobaságnak gondoltam, az nem is volt az. Ez a felismerés későbbi életem során még nagyon sokszor előjött. Sose ítélj meg egy népet, amíg igazából meg nem ismered őket. Még mindig el akartam menni a Motilon indiánok közé. Természetesen a kanyarú járvány ügyében már nem lett volna értelme oda menni, de ez még nem jelenti azt, hogy egyáltalán ne menjek. Fokozatosan visszatért belém az a vágy, ami oly erősen élt bennem, mielőtt a lyukókkal találkoztam. Megkérdeztem a lyukókat, hogy milyen törzsek élnek körülöttük. Egy velük háborúságban álló törzset a lyukók úgy neveztek, hogy az olajnépe.
Ez rögtön szöget ütött a fejembe. Ugyanis a Motilon föld olyan gazdag volt olajban, hogy sok helyen természetes módon feltört az olaj a felszínre. Ebből és egyéb más megjegyzésből arra a következtetésre jutottam, hogy az olajnépe nem lehet más, mint a Motilon törzs. Megkérdeztem a Yukókat, hogy el tudnának-e kalauzolni a Motilonokhoz. Rémült szemekkel meredtek rám. Nem, nem, a közelükbe sem szoktunk menni. Azonnal megölnének, mondta az egyikük. De nem hagytam annyiban, tovább erősködtem. Hát, mondta végül az illető, tőlünk délre él egy másik Yukó törzs. Talán azok elvezetnek a Motilonokhoz. Próbálkozz meg ő náluk. Ezúttal simábban ment a távozásom. Isten akarata volt, hogy elmenjek, bár továbbra sem cselekedtem semmi nagy dolgot a Yukók között. Egyetlen Yukó sem ismerte meg Krisztust. Képtelen voltam bármiféle életmódváltozásra rábírni őket. Még csak otthonosan érezni sem tudtam magam a kultúrájukban. Vállalkozásom minden szempontból befejezetlen volt, mégis erős belső ösztönzést éreztem, hogy a Motilon indiánokhoz menjek. És tudtam, hogy ez az ösztönzés Istentől van. Így hát elbúcsúztam és elindultam, hogy csatlakozzam a déli törzshöz. Nem szándékoztam hosszan maradni náluk, de amikor szóba elegyedtem az elsővel közülük, kiderült, hogy van egy kis baj. Ezek a Yukók más dialektust beszéltek. Egy szavukat sem értettem. Viszont barátságosak voltak. Azonnal befogadtak, enni adtak, szállást adtak. Egy hónap kellett hozzá, hogy annyira megtanuljam a nyelvüket, hogy megkérhessem őket, vezessenek el a Motilon törzshöz. Döbbenten néztek rám. Szó sem lehet róla, mondták. A közelükbe sem merünk menni. Talán a tőlünk keletre élő törzs segíthetne neked. Törzsről törzsre jártam. Hát, ha akadna valaki, aki segítene eljutni a Motilon indiánokhoz. Néha arra gondoltam, hogy egyedül is nekiindulhatnék, de volt már annyi tapasztalatom az őserdőről, hogy ezt ne próbáljam meg újra. Minden törzs tovább küldött egy másikhoz. Egyszer csatlakoztam egy csoporthoz, akik a Motilon föld irányába indultak, de alig egy napos út után annyira megbetegedtem, hogy vissza kellett fordulnom. Először az volt bennem, hogy talán nem Isten akarata szerint járok, mint amikor az összvért használta fel, hogy visszatérítsen. De aztán végig gondoltam az egészet, és tudtam, hogy ezúttal helyes úton járok. Nem a saját kényelmem miatt akarok a Motilon indiánok közé menni, hanem azért, mert érzem Isten elhívását. Úgyhogy kitartottam. Kinéztem magamnak egy fiatal Yukót. Erős, izmos, jókedélyű fickó volt. Az a hír járta róla, hogy képes bármit megtenni, ha haszna származik belőle. Volt még egy utolsó ütőkártyám. A Yukó indiánok nagyon szerették a fényes, csillogó tárgyakat. A legelső Yukó törzsre is nagy benyomást gyakorolt a cipzáram. A nyugati mintájú ruháimat ugyan már régen elhordtam, és a Yukók hagyományos poncsóját viseltem, de a nadrágom cipzárját megmentettem, és gondosan elcsomagoltam. Két hónap után előszedtem, és egy zsinegre kötöttem. Aztán félrevontam a fiatalembert. Titokzatos arccal elvonultunk az őserdőbe, és ott előkaptam a cipzárt. Hagytam, hadd lengjen a zsinegen ide-oda, hogy minél jobban csillogjon a napsütésben. Rögtön utána kapott, de én elhúztam előle. A tiéd lehet, ha elvezetsz a Motilonokhoz, ajánlottam neki. Óriási konfliktusba került önmagával. Valahányszor arra gondolt, hogy a Motilonok közelébe menjen, gondterhelté vált és visszahúzódott. De ahogy a cipzára pillantott, egyre ellenállhatatlanabbul magának akarta. Végül megvonta a vállát, és csak annyit mondott. Nem bánom,
Miért is ne? Megragadtam a vállát. Nagyszerű. Akkor holnap indulhatunk? Gomoran bólintott. Oh, happy day! Best of Hit Rádió. Válogatás spirituális műsorainkból. Best of Hit Rádió. Visszatérve egy kicsit arra a kérdésre, hogy mennyire beszéljük ki magunkból az áldást, meg ilyenek, hogy te mit javasolsz, amikor egy istentiszteletnek vége van? Akkor nagyon érdekes, mert ott vagyunk a szent légkörben, meg egyébek, és akkor tényleg ki kell onnan jönni, akkor találkozik az ember, hogy visszatér egy kicsit a valóságba, elkezd emberekkel beszélgetni, hogy sokszor már a környezetet, hogyha így körbenéz az ember, már akkor ugye érzi, és talán erősebben is érzi ezt a kontrasztot, hogy lehet ezt az egészet feldolgozni, és hogyan kell mégis megőrizni azokat a kincseket, amiket kap az ember. Hát az Efézus levél 5. fejezetében van arról szó, hogy egymás között zsoltárokban, hálaadásban, szellemi énekekkel beszéljünk. Tehát ez nem azt jelenti, hogy odaállsz valaki ember elé, és nyelveken kezdesz énekelni a kapuban vagy a parkolóban, hanem azt jelenti, hogy szellemben maradsz, és példát mutatsz, és show vagy, és szellemi módon köszön, szellemi módon váltasz szót, egy jó dolgot mondasz, és akkor nagyon, a Szent Szellem, az Isten nem ellensége a közösségnek, a testvéri kapcsolatoknak, a természetes dolgoknak, és ez a csodálatos, hogy nem megy el a Szent Szellem attól, hogy hazamegyünk, meg lefekszünk, meg fölkelünk, meg dolgozni megyünk, meg gyereket nevelünk, meg főz az ember, takarít, mos, dolgozik, stb. Mert van testünk, és a Szent Szellem nem ideges a természetes dolgokra, és ezeket lehet szellemből tenni, ugyanígy az istentisztelet végén, hogy nem esel ki a szellemből, hanem mosolyogsz, jót mondasz, hálát adsz, köszönsz, közled a szeretetedet, akkor nem elmegy a Szent Szellem tőled, hanem még jobban hát örvendezik, és lehet, hogy a másik meg akár visszabillen, ha már szegény kiesett, vagy akár én, visszabillent egy másik testvér, hogy ne billenjek ki ebből a nagyszerű szövetelből, hanem maradjak szellemben. Tehát én azt gondolom, hogy jó példát kell mutatni, és szellemben kell folytatni a kommunikációt, illetve a természetes teendőinket Isten tisztelet után, és a Szent Szellem nem hagy el. Tehát ezt szeretném aláhúzni, hangsúlyozni, hogy meg lehet őrizni. Egyébként tényleg egyik legnehezebb feladat a Szent Szellemet megőrizni. Igen, pont azon gondolkodtam én áldott Isten tiszteletek után, hogy talán könnyebb a szerzetesi élet, amikor csak azon gondolkodsz mondjuk évekig vagy egyébként, de hát nem ez a cél, nem? Tehát, hogy vissza kell menni a társadalomba. Erről is volt ugye szó, hogy az Isten nem azért érint meg, nem azért megyünk hozzá, nem azért gyűlünk össze, nem azért adja a kenetet, hogy meneküljünk a kihívások, a feladatok a földi élet elől, hanem pont fordítva, azért, hogy visszamenve azokba a helyekre, közegbe, oda bevigyük a sót, bevigyük a kenetet, bevigyük Isten országát, bevigyük az igét, bejöjjön Isten áldása, és megváltozzanak a dolgok. Tehát ez abszolút Isten akarata, és amit utaltál, a szerzetesi élet, az meg abszolút nem Isten akarata. Jézus rendszeresen visszament az emberek. Ha el is ment, azért ment, hogy föltöltődjön. Egy ilyen ige van az Lukács evangéliumában, hogy ott hagyta a tömeget, és elment imádkozni. De aztán visszajött, tehát nem eltűnt, és most is, hogy a mennybe van, nem néma, nem passzív, hanem 2000 éve intenzíven szolgál, közben jár, az egyházat vezeti, és készül a világ fölötti uralomra, és Izraelnek a megváltására. Tehát nagyon izgalmas légkör van a mennyben, és Jézus a legdinamikusabban dolgozó, szolgáló személy a mai napig is, a legösszeszedettebb személy. Tehát
Ennyit tudok erre mondani így hirtelen. Te egyébként hogy látod, a keresztények mennyire gyakorlati emberek? Ugye nagyon sokszor azért egy kicsit azt érzem, még sokszor a saját életemben is, hogy elméletben az ige alapján úgy tudom, hogy mit kéne csinálni. Aztán amikor meg helyzet van, akkor nem mindig jön össze, mert tényleg igyekszed, de azért előfordulnak ilyen helyzetek. Ugye ez miért van? Hát az összhangot kell megteremteni a cselekedet és a látás között, és hát erről nagyon sokat beszél a Biblia, hogy a hit cselekedetek nélkül halott, vagy azt mondja János, hogy boldogok lesztek, ha cselekszitek mindezeket. Tehát, vagy Mátéban olvassuk, Jézus mondja, hogy az fog a kősziklára építkezni, aki nem csak hallgatja, hanem meg is cselekszi. Tehát egyszerűen hangsúlyt kell helyezni, hogy ahogy mondtad, gyakorlatban is, tettekben, valóságban realizáljuk az igét. Ezt tanulni kell, és más példáját is követni kell, és az a fantasztikusabb gyülekezetben, hogy Németh Sándor olyan ember, olyan példa, és egy olyan gyülekezetben járunk, ahol nem teológiák vannak, elméletek vannak, szép tanítások vannak, tanok vannak, eszmék, ideológiák, szent lecke, nem mindenki éli a maga kis életét, hanem húsvér valóság az ige, és mindenki, és erre van hangsúly helyezve, hogy meg is élje, és úgy is éljen. És ne csak szájjal valljuk, hogy Istent ismerjük, hanem cselekedetekkel. Tehát itt az összhangot kell megteremteni, a szív, a hit, és a gyakorlat, a test, a cselekedetek között. Tehát mi az oka ennek? Na, nem könnyű kérdés. Hát azért vagyok itt. Az oka, hogy tanulni kell, az oka, hogy fejlődni kell, érni kell, át kell, hogy billenjen, és tényleg az ember tényleg élvezett. Ha átbillen az új ember oldalára az ember, a szellemi dolgokra az ember, akkor élvezi, akkor már nem tud enélkül élni, már olyan, mint hal a vízben, tehát hogy szinte természetessé válik a szellemi dolgok, az ige, és akkor van rosszul az ember, ha nem ez van. Tehát ez át fog billenni, tehát bátorítok minden úgymond kezdő vagy fiatal testvérünket, hogy ne adja föl. És azt gondolom, mindegyikünk átment ezen, te is, Tamás, biztos vagyok benne, hogy át kellett, hogy törjön. Akár az ima, akár a bibliaolvasás. Sőt, ez a mai napig megvan. Igen, persze, bizonyos módon persze ez megmarad. De aztán azt is elmondhatjuk, hogy érdemes volt, és az ember már élvezi akár az ige olvasását. Igen. Egyébként ez miért van, hogy van olyan, amikor az ember elkezd olvasni Bibliát, és tényleg úgy megy előre, mint amikor a szél visz előre biciklizés közben, és van olyan, hogy tényleg nem viccek, minden egyes szó óriási kihívást jelent, hogy ne aludjál rajta, vagy egyetlen felfogd, hogy mit olvasol. Hát azért van, Tamás, mert nem a mennybe vagyunk. Még? Még, tehát a földi valóság az nagyon vegyes szellemi halmazállapotú, tehát magyarán szólva érnek minket hatások, nyomások, akár démonikus befolyások akarnak érni minket, tehát támadnak nyelvek, indulatok, sátán erők megkörnyékezhetik az embert, vagy a gyülekezetet, például a szidják tömegméretekben, az megy rá a nyomás a gyülekezetre, vagy akár privát egyéni támadás alatt van az ember, akár családi erőkkel küzd, akár olyan dolog történt a környezetben. Tehát lehet ezt sorolni sokáig, hogy Ábrahámnak is el kellett ugye a madarakat űznie a áldozatokról a szövetségkötéskor, tehát neki is aktívnak kellett lennie. De akkor ettől nem kell megijedni. Nem, mert abszolút nem. Megvallom őszintén, nem volt olyan időszak, amikor úgy olvastam az igét, és semmit nem értettem belőle, és olyan fura is volt az egész, és így kerestem, hogy most mit vétkeztem, vagy miért ilyen rossz, meg egyébek, és nem is nagyon tudtam mit kezdeni a helyzettel, és mondjuk fiatalabb voltam, akkor volt, hogy azt mondta, hogy nagyon inkább hagyjuk az egészet, és de hogy akkor ez nem jó megoldás. Nem szabad feladni, ki kell tartani, van, hogy csak úgy, hogy egyszer csak azért is olvasom, vagy akkor hangosan olvasom, vagy ha végképp nem megy, akkor nyelveken szólok, vagy megvallást teszek, vagy elkezdek harcolni, vagy ha semmi nem jött össze, akkor jó, hát most ma ez így sikerült,
holnap újra megpróbálom címmel folytatom. Tehát mindenképp előre kell menekülni, ki kell tartani. Akkor és a feladás az nem jó. Abszolút nem. Nem. Nagyon sokszor feladni. Ez van. Tehát, hogy van egy negatív élménye az embereknek, és akkor utána már nem akarnak. Igen, de mi a Szent Szellemet követjük, hitben járunk, az nem érzés, nem hangulat, nem nyomás, nem külső dolgok, meg hát a hitünk az nem a démonokra, meg a nyomásokra irányul, hanem a mennyei dolgokra. Ott meg változatlan minden, Isten ott van, a Szent Szellem bennünk van, az ige nincs bilincsbe zárva, tehát egyszerűen a hitnek a harca ez. Ahogy Derek Prince mondta, tények, hit, érzések, és nem fordítva. Uh-huh. Érzések, és utána minden, vagy érzések, hanem először az ige, a tények, utána belévetett hit, és utána jön minden más. Azt az ember tudja befolyásolni, hogy mi legyen a sorrend? Feltétlenül. És ahhoz a személyiségünknek melyik részét kell megedzeni, mert az érzelem az azért a lélekhez van. Igen, igen. Kötve. Hát mindenképp a szellemet kell erősíteni, a belső embert, hogy a belső ember uralja a lelkünket, uralja a testünket, a Szent Szellem pedig uralja a belső emberünket, és ezáltal nyilván az egész személyiségünket, és a szellemi embereken azt látjuk, hogy állandóan hitben járnak, állandóan imádkoznak, állandóan szellemben vannak. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy mindig, minden másodpercben teljesen jól érzik magukat, vagy teljesen happy állapotban vannak, ők is itt vannak a földön, ők is emberek, de látjuk, hogy töretlen az odaszántságuk, és abszolút nem rendíthetetlenül vannak az Úrban, szellemben, és akkor is imádkoznak, ha nagyon rosszul vannak. Akkor is dicsérik az Urat. Vagy pont azért, amikor nincsenek olyan jól. Akkor is hitben vannak, amikor nehézségekben vannak. És persze fordítva is. Tehát, ha jól megy a dolgok, akkor és ugyanúgy el vannak az Úrral. Egyébként ez is egy érdekes dolog, hogy melyik a ideálisabb állapot, mert nagyon sokszor az, hogy akik bajban vannak, vagy nehézségeik vannak, ők erősebben kapaszkodnak az Úrba, és akiknek meg úgymond minden jó a sok program, ami a jólétből fakad, elveszi szintén a figyelmet Istenről. Na igen, de hát hogyha az Úr van az első helyen, és ez is volt egyébként hétvégén egy pár gondolat erejéig, hogy az Úr legyen az első helyen, az Úr legyen a középpontba, akkor akármilyen időszakon megy át az ember, ugye Dávid egy jó példa erre, hogy amikor üldözött volt, bujkálnia kellett, menekülnie kellett, akkor kapaszkodott az Úrba, amikor meg király lett, népszerű lett, leszámítva a Becsabéval történt esetet, de abból is föl tudott állni, akkor is az Úrban gyönyörködött, és akkor is Isten volt a legfontosabb számára. Tehát független attól, hogy lent volt, úgymond, vagy fönt volt, Istenben bízott, és hát ez a szellemi ember magatartása, hogy tehát a 10 bélpoklos, ugye a 9 csak gyógyulást akart, megkapta, és ment tovább. De az az egy, aki szintén meggyógyult, az rájött arra, hogy itt több van, mint gyógyulás, itt a messiás, itt egy személy van, aki ennél többet is tud adni, nekem ő kell, és nem csak egy áldás. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy egy áldás kell, vagy 10, vagy 20, vagy 30, vagy 3, és akkor megadja Isten, és akkor viszont ilyenkor akár el is távolodhat az ember Istentől, vagy pedig Isten kell, Jézus kell, a Szent Szellem kell, a személye kell, a vele való közösség a legfontosabb számomra. És akkor tényleg Isten mindent előbb vagy utóbb meg fog adni, de az már nem befolyásol engem, sőt, arra ösztönöz, hogy még hálásabb legyek, és még jobban szeressem az Urat. Jött egy ilyen kérdés, hogy van-e Isten megismerésének mélysége, lehet-e jobban ismerni Istent, mint tegnap? Abszolút. Ez Isten is akarja, és mi is tudjuk fokozni éhséggel, szomjúsággal, odaszánással, átadással, tehát ezt abszolút lehet fokozni, tehát egész föld életünkben ez zajlik erőről erőre, dicsőségről dicsőségre vezet minket Isten, és még mindig nem tudunk meg mindent a föld életünkben. Biztos vagyok benne, hogy a mennyben nagyon sok és nagyon nagy
sok nagy meglepetés fog minket érni, tehát rész szerint van az ismeret a Földön, de azt lehet fokozni. Tehát én hiszem, hogy aki 10 évet ért meg, akárhány évet ért meg, most sokkal többet tud Istenből, Istenről, mint az első 1-2 évben. És a jövőben én bízok abban, hogy te is, Tamás, én is, és minden hallgató 5-10-15 év múlva még többet fog tudni az Úrról, ismerni fogja jobban az Urat. Így legyen. Beszéltél ugye arról, hogy a tények, tehát az igének az ismerete legyen az első helyen, és nem az érzelmek. És vannak olyan vélekedések még a keresztény világon belül is, hogy azért veszélyes a ige ismerete, meg a teológia, mert az embernek a szellemét, az úr iránti érzékenységét eltompítja. Te ezt hogy látod? Én nem a teológiáról beszéltem, tehát a tények alatt én nem a teológiát értem, hanem akkor az különbség. Tehát az Isten igéje. Igen, tehát a teológia, ez nehéz téma, lehet jó is, meg lehet kevésbé jó. Tehát mindig azzal, ahogy így a sorok között olvastam a kérdésedbe, tehát a Szent Szellemet, ha kihagyja az ember a teológiából, az igéből, akkor lehet betű, akkor lehet elmélet, akkor lehet okoskodás, és hát tele van a keresztény világ, ugye sajnos ilyen-olyan teológiákkal, elméletekkel. Egybetűs vitákkal. Igen, igen. Tévtanítások, eretnekségek, finom hangolások, sok minden van. Tehát én nem erre gondoltam, hogy a teológiát kövessük, tehát az ige és a szellem és az ige, ez a két valóság. De akkor, amikor az ige azt írja, hogy a betű öl és a szellem az, ami megelevenít, akkor itt a betű öl, ez a teológiára, a magyarázatra vonatkozik, vagy a szellem nélküli igére? Hát elsősorban a szellem nélküli ígére, de nyilván, hogyha testi vagy vallásos módon, vagy emberi ilyen agyaskodással, okoskodással belemagyarázunk az ígére, arra is vonatkozik. Tehát itt van, ez az igen nagyon fontos, hogy a betű az önmagában megöl, és mindig a Szent Szellem eleveníti meg az igét. Tehát én erről beszéltem, vagy erre akarok utalni, hogy a szellem által megelevenített ige, az igének a tartalma, ereje, valósága azok a tények. Tehát nem a teológiák, hanem az ige. És az igén kell állni, de a Szent Szellemet pedig inni kell, venni kell. Ahogy Jézus mondta, hogy tévelyektek, mondta a szadduceusoknak, mert nem hittek a föltámadásban, mert nem ismeritek az írásokat, sem az Istennek a hatalmát vagy erejét. Tehát ezzel tulajdonképpen ezt jól megfogalmazta Jézus, hogy az igére van szükségünk, annak az ismeretére, illetve az Istennek az erejére. És ez a kettő harmóniában van, tehát nem csak eszel, hanem iszol is, de nem csak iszol, hanem eszel is igét és Szent Szellemet, akkor nem fogsz tévelyegni, akkor egyenesen fogsz járni. És a hitgyülekezet egy ilyen gyülekezet, ahol ez a kettő együtt jelen van. A másik, hogy itt ilyen akarva, akaratlanul rájöttem, hogy hibásan azt mondtam, hogy mert hogy akkor a Szent Szellem az az érzelem része, de hát azért nem. Tehát, hogy a Szent Szellem nem csak az érzelmeinkre hat. Természetesen a Szent Szellem az egy személy, és vannak érzései, de ugye minden szellemi benne, tehát szellemi érzései vannak, de személy. Tehát a Szent Szellem gyümölcsei, az valójában a Szent Szellemnek a természete, mondanám, nagyon idézőbe érzései, de van, meg tud szomorodni a Szent Szellem, de örvendezni is tud, stb. Tehát ez az egyik. A másik, hogy a Szent Szellem a személyiségünk minden részét át akarja itatni, be akarja tölteni, egyáltalán nem idegenkedik a Szent Szellem az érzésektől, sőt, nagyon is fontos tényező, nagyon is fontos részünk, az Isten teremtette, ő akarta, hogy legyen érzelmünk, érzelmeink, akaratunk, elménk, és azt is be akarja tölteni, és azt is meg akarja áldani, és Isten embereinek az érzelmei is szellemiek,
krisztusiak, Szent Szellemmel át vannak itatva, tehát a szellem gyümölcsei ott vannak az életükben, de, és kétségtelen a Szent Szellemmel való betöltekezés az okoz érzéseket. Nagyon, nagyon extatikus, pozitív érzéseket, örömújongást, sírást, extázist. Ezzel semmi, nem hogy probléma nincs, hanem ez egy nagyon jó dolog. De viszont a szellem életben kell egy következetesség, kell egy... Tehát nem elég az élmény. Nem. Fontosak az élmények, de haladni, előre menni egy következetes szellemi élettel lehet, és nem jó, hogyha csak az élményt keresi az ember. Azt Isten adja, arra az a nyitottnak kell lenni, bele kell ugrani fejest, ha jön a Szent Szellem, de az élménycentrikus hívők, azok nagyon felszínesek lehetnek, vagy akár csalódnak. Mert mi van, hogyha nem jön élmény? Akkor abba hagyom, akkor nem csinálom, akkor fölhassza, Isten nem élmény, de óriási élményeket ad. És tényleg az életnek, ahogy Sándor mondta a hétvégén, az ünnepei, az ünnepnapjai az Istentől adott élmények. Hát ezt kívánjuk a kedves hallgatóknak az is. Az ünnepekre. Neked is, Péter. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk az elmúlt órában. Nasinszky Péterrel beszélgettünk, és kedves hallgatóink, a mai adásunkat 19 órakor megismételjük. Egyúttal visszahallgatható a Hit Radio archívumában, ami az archivum.hitradio.hu címen érhető el. Egyébként erre már előfizetni is tudtok, nem csak bankkártyával, hanem készpénzes fizetéssel is a Hit Parkban, a tanítás pultnál található elárusító helyeken ajándékkártyákat is tudtok vásárolni, amivel a Hit Radio működését tudjátok támogatni, és nagyon köszönjük azoknak, akik támogatnak bennünket, egyre többen vannak, aminek nagyon-nagyon örülünk. A mai adást Jó Brodé szerkesztette, a híreket Ván Evúdiától hallhattátok, a technikus Kammer Jonatán, a zenei szerkesztő Jánbor László, a főszerkesztő Szobota Zoltán, búcsúzunk, a műsorvezetőt Király Tamást hallottátok. További jó rádiózást és boldog hétfőt kívánok! Ez volt a Happy Day, a Hit Rádió napi hitéleti válogatása. Oh, happy day. Kezdődik a Happy Day, a Hit Rádió napi hitéleti válogatása. Hallhatóvá tesszük a halhatatlant. Happy Day. Oh, happy day. Itt vallás, megvallás. Mondjuk ki közösen Isten igéjét most a Hit Rádióban. És most szeretnélek benneteket megkérni, hogy velem együtt mondjatok el egy-két igét, mert a hittel hiszünk az igazságban, és szájjal valljuk meg az üdvösségünkre. Mert hiszem, hogy Jézus Krisztus meghalt az én bűneimért, és föltámadott az én megigazulásomért, és hiszem, hogy ő az én főpapom, aki fölment a mennyekbe, és az Atya jobbján foglal helyet, és ő az, aki Szent Szellemmel és tűzben meríti mindazokat alá, akik hisznek ő benne, és veszik a Szent Szellemet. És hiszek abban, hogy a Szent Szellem eljött. Hiszem, hogy a Szent Szellem Úr, Isten személy. És hiszem, hogy a Szent Szellem, aki megelevenít engemet, mert megvan írva, hogy a test az nem használ semmit, szellem az, amely elevenít. És hiszem, hogy Isten szelleme bennem van, ezért az én testem a Szent Szellemnek a temploma. És nagyobb az, aki bennem van, mint aki a világban van. És ezért a mai napon is veszek erőt, mert eljött rám a Szentlélek, és Jézus Krisztusnak a tanúja vagyok. És hiszem, hogy mindenre van erőm a názáreti Jézus Krisztusban, aki minden erővel megerősít engemet. Mert a názáreti Jézus felvitte a Golgotai keresztre a testében a bűneimet, erőtlenségeimet, és megfeszítetett erőtlenségben,
de föltámadott Isten ereje által, hogy én Isten erejébe vetett hitből éljek. Halleluja! És hiszem, hogy az ő sebeiben meggyógyultam. Ezért az Úr Jézus nevében hatalmat veszek minden betegség, minden erőtlenség, minden átok fölött a názeti Jézus nevében, és megparancsolom nektek, hogy távozzatok tőlem, hagyd el a testemet, belső és külső testrészeimet a názeti Jézus nevében. Halleluja! Amen! Dicsőség Istennek! És kérlek benneteket! Olvasd velünk a Bibliát ma is! Következik a Szentírás egyszerű fordítása Diószegi Dávid tolmácsolásában. Kezdődik a Happy Day! A Hitrádió napi hitéleti válogatása. Hallhatóvá tesszük a halhatatlant. Happy Day! Oh, happy day! Itt vallás, megvallás. Mondjuk ki közösen Isten igéjét most a Hitrádióban. És most szeretnélek benneteket megkérni, hogy velem együtt mondjatok el egy-két igét, mert a hittel hiszünk az igazságban, és szájjal valljuk meg az üdvösségünkre. Mert hiszem, hogy Jézus Krisztus meghalt az én bűneimért, és föltámadott az én megigazulásomért, és hiszem, hogy ő az én főpapom, aki fölment a mennyekbe, és az Atya jobbján foglal helyet, és ő az, aki Szent Szellemmel és tűzben meríti mindazokat alá, akik hisznek ő benne, és veszik a Szent Szellemet. És hiszek abban, hogy a Szent Szellem eljött. Hiszem, hogy a Szent Szellem Úr, Isten személy. És hiszem, hogy a Szent Szellem, aki megeleveníti engemet, mert megvan írva, hogy a test az nem használ semmit. Szellem az, amely elevenít. És hiszem, hogy Isten szelleme bennem van, ezért az én testem a Szent Szellemnek a temploma. És nagyobb az, aki bennem van, mint aki a világban van. És ezért a mai napon is veszek erőt, mert eljött rám a Szent Lélek, és Jézus Krisztusnak a tanúja vagyok. És hiszem, hogy mindenre van erőm a názeti Jézus Krisztusban, aki minden erővel megerősít engemet. Mert a názeti Jézus felvitte a Golgotai keresztre a testében a bűneimet, erőtlenségeimet, és megfeszítetett erőtlenségben, de föltámadott Isten ereje által, hogy én Isten erejébe vetett hitből éljek. Halleluja! És hiszem, hogy az ő sebeiben meggyógyultam. Ezért az Úr Jézus nevében hatalmat veszek minden betegség, minden erőtlenség, minden átok fölött a názeti Jézus nevében, és megparancsolom nektek, hogy távozzatok tőlem, hagyd el a testemet, belső és külső testrészeimet a názeti Jézus nevében. Halleluja! Amen! Dicsőség Istennek! És kérlek benneteket! Olvasd velünk a Bibliát ma is! Következik a Szentírás egyszerű fordítása Diószegi Dávid tolmácsolásában. Királyok első könyve.
18. rész. Már harmadik éve tartott a szárazság, amikor az örökkévaló szólt Illésnek. Menj, jelenj meg Akháb előtt, azután esőt adok a földre. Illés tehát elindult, hogy találkozzon Akhábbal. Ebben az időben már nagyon súlyos éhínség uralkodott Samáriában. Akháb király hivatta Óbadjáhút, a királyi palota felügyelőjét. Ez az Óbadjáhú igazán tisztelte és félte az örökkévalót. Amikor Jezabel kiirtotta az örökkévaló prófétáid, Óbadjáhú igyekezett megmenteni őket. Század közülük elrejtett két barlangban, 50-50 főt mindegyikben, és gondoskodott az ellátásukról. Akháb ezt mondta Óbadjáhúnak. Gyere, menjünk el, járjuk sorra az országban a forrásokat és a patakokat. Talán ott még találunk valami kevés füvet a lovainknak és összvéreinknek, hogy ne kelljen mindet levágnunk. Azután megbeszélték, hogy Akháb az ország egyik részét, Óbadjáhú pedig a másik részét járja be. Ezután elváltak egymástól, és mind a ketten egyedül mentek tovább. Amint Óbadjáhú továbbment az útján, egyszer csak ott állt előtte Illés. Óbadjáhú megismerte, földig hajolt előtte, és megkérdezte. Te vagy az uram, Illés! Én vagyok, felelte Illés. De most menj, és jelensd uradnak, Akhábnak, hogy itt vagyok. Óbadjáhú azonban nagyon megrémült, és ezt mondta. Jaj, uram, mit vétettem neked, hogy Akháb kezébe akarsz adni, hogy megöljön engem? Istenedre, az örökkévalóra esküszöm, hogy Akháb már mindenhová elküldte az embereit, hogy felkutassanak téged. Minden országban kerestetett, és ha azt mondták, hogy nem láttak téged arrafelé, még meg is eskedte őket, hogy csak ugyan nem tudják, hol vagy. Most meg azt akarod, hogy menjek Akhábhoz, és jelentsem neki, hogy megtaláltalak? De mi lesz, ha miközben én Akhábhoz megyek, téged elragad valahová az örökkévaló szelleme? Ha jelentem Akhábnak, hogy te itt vagy, ő meg nem talál téged, akkor engem biztosan megöl. Gyermekkorom óta tisztelem és félem az örökkévalót. Biztosan tudod, hogy amikor Jezabel legyilkoltatta az örökkévaló prófétáit, én 100-at megmentettem közülük. 50-et az egyik, 50-et a másik barlangban rejtettem el, és gondoskodtam az ellátásukról. Most mégis azt akarod, hogy mondjam Akhábnak, megtaláltam Illést, és akkor a király kivégeztet engem. De Illés megnyugtatta Óbadjáhút. Ne félj, az örökkévalóra, a seregek urára esküszöm, akit szolgálok, hogy még ma találkozni fogok Akhábbal. Ezután Óbadjáhú Akháb után ment, és jelentette, hogy megtalálta Illést. Akháb azonnal Illéshez sietett, Akháb azonnal Illéshez ment, és amikor meglátta, így szólította meg. Valóban te vagy az, Illés, aki Izraelt bajba sodortad? Nem én, hanem te sodortad bajba Izraelt, apád családjával együtt. Válaszolt Illés. Igen, ti tettétek tönkre Izraelt azzal, hogy az örökkévaló parancsainak nem engedelmeskedtetek, te pedig a baálokat követted. Most azonban hívd össze Izrael egész népét hozzám a Kármelhegyre. Gyűjtsd oda Baál 450 prófétáját, meg Asera 400 prófétáját is, akiket Jezabel tart el, és akikkel állandóan tanácskozik. Akháb tehát összegyűjtötte egész Izrael népét, és azokat a prófétákat a Kármelhegyre. Amikor mindannyian együtt voltak, Illés az emberek elé állt, és ezt mondta. Meddig fogtok még kétfelé sántikálni? Döntsétek el végre, ki az igazi Isten! Ha az örökkévaló az Isten, őt kövessétek, ha pedig Baál, akkor kövessétek őt. De senki sem felelt egy szót sem. Akkor Illés így folytatta. Nézzétek, egyedül én maradtam meg az örökkévaló prófétái közül. Baálnak meg 450 prófétája gyűlt itt össze. Adjatok hát nekünk egy-egy bikát. Baál prófétái válasszák maguknak az egyiket, vágják le, készítsék el az égő áldozatra, és tegyék fel az oltárra, a fahasábokra,
de ne gyújtsanak tüzet alatta. Én is ugyanezt fogom tenni a másik bikával, és fölteszem azt a másik oltárra, de nem gyújtok tüzet alatta. Ezután a Baál próféták hívják segítségül istenüket, és én is segítségül hívom az örökkévaló nevét. Amelyik Isten felel, és tüzet küld az áldozatra, az az igazi Isten. Erre az egész nép így válaszolt. Igen, jó lesz így! Ezután Illés a Baál prófétákhoz fordult. Mivel sokan vagytok, kezdjetek hozzá először ti. Válasszátok magatoknak az egyik bikát, és készítsétek elő az áldozatra. Azután hívjátok segítségül isteneteket, de tüzet ne gyújtsatok. Így is történt. A Baál próféták fogták az egyik bikát, elkészítették, azután segítségül hívták Baált reggeltől délig. Ó Baál, hallgass meg minket! De semmi nem történt. Nem jött egy hangfelelet sem. Ott ugráltak a maguk készítette oltár körül, de ez sem segített. Déltájban Illés csúfolni kezdte őket. Hangosabban kiáltsatok, hiszen Isten ő vagy, nem? Talán éppen félrement, hogy a szükségét végezze. Vagy elutazott, ne talán elszúnyókált. Kiáltsatok hangosabban, talán fölébred. Azok erre még hangosabban kiabáltak, és kardokkal meg lándzsákkal vagdosták magukat, ahogy szokták, amíg a vérük csorgott, de hiába. Már a délután is eltelt, de még mindig nem történt semmi. Majd őrjöngeni kezdtek, de akkor sem jött válasz, sem hang, sem semmi más jelét nem lehetett látni, hogy Baál meghallgatta volna őket. Így ment ez egészen az esti áldozat idejéig. Akkor Illés ezt mondta az embereknek. Gyűjjetek ide körém! Ekkor a tömeg körülvette. Akkor Illés hozzáfogott, hogy újra fölépítse az örökkévaló lerombolt oltárát. Előbb fogott 12 követ, mivel Izraelnek is 12 törzse van, amelyek Jákob fiaitól származtak. Jákobnak régen ezt mondta az örökkévaló. Ezentúl Izrael legyen a neved. Ezekből a kövekből épített Illés oltárt az örökkévalónak. Majd árkot húzott az oltár körül, amelybe két kosárnyi vetőmag elfért volna. Az oltárra fölrakta a fahasábokat, majd arra az elkészített áldozati állatot. Ezután azt mondta. Öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Majd ezt mondta. Ismét öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Utána ezt harmadszor is megtették Illés parancsára. Ekkor már minden csurgott a víztől. Az áldozati állat, a fa, az oltár, és még a körülötte lévő árok is megtelt. Amikor eljött az esti áldozat bemutatásának az ideje, Illés próféta odalépett az oltárhoz, és így imádkozott. Örökké való Isten, Ábrahám, Izsák és Izrael istene, legyen most nyilvánvaló, hogy te vagy az Isten Izraelben, hogy én a te szolgád vagyok, és hogy mindezt a te szavad szerint tettem. Hallgass meg engem, örökké való Isten! Hallgass meg, hogy ezek az emberek megbizonyosodjanak róla, hogy te az örökké való vagy az Isten. Hadd tudják meg, hogy a szívüket te fordítod vissza magadhoz. Ekkor az örökké való tüze leszállt az égből, és teljesen elégette az áldozatot, a fát, az oltár köveit, sőt még a port is. Az oltár körüli árokban lévő vizet pedig kiszárította. Látta ezt az egész nép, arccal a földre estek, és ezt kiáltották. Az örökké való az Isten! Az örökké való az Isten! Illés pedig ezt mondta nekik. Fogjátok meg a Baál prófétáit! Egyet se hagyjatok megszökni! Az emberek meg is ragadták őket. Illés pedig levezette őket a kisónpatakhoz, és ott valamennyit megölte. Azután szólt Akhábnak. Most pedig egyél, így áll, mert nagy esőnek a zúgását hallom. Akháb el is ment, hogy egyen valamit. Illés azonban fölment a Kármelhegy tetejére. Ott letérdelt imádkozni. A fejét a térdei közé hajtotta. Azután szólt a szolgájának.
Állj a hegy csúcsára, és nézz a tenger felé. Szólj, ha látsz valamit. A szolga jelentette. Nem látok semmit. De Illés visszaküldte. Figyelj tovább! Ez 7-szer történt, míg végre 7-szerre a szolga azzal jött vissza. Egy tenyérnyi kis felhőcskét látok a tengerből fölemelkedni. Akkor Illés ezt mondta a szolgájának. Siess, szólj Akhábnak, hogy azonnal induljon el a harci szekerével, különben utoléri a nagy eső. Akháb így is tett, és a szekéren Jezrielbe sietett. Közben az ég a fellegektől elsötétült, nagy szél kerekedett, és zuhogni kezdett az eső. Az örökkévaló ereje ekkor betöltötte Illést, aki a derekára kötötte köpenyét, és oly gyorsan Jezrielbe futott, hogy hamarabb ért oda, mint Akháb a harci szekerével. Következik Németh Sándor napi üzenete. És többször is szerepel a filosznak a különböző formái, amelynek az a következménye, hogy gyötrelmes, vagy a magyar károli fordítás azt állítja, hogy veszedelmes idők állnak elő, de a gyötrelmes. És azt gondolom, nem túlzás, hogy nagyon sokat kell imádkozni, hogy mind a Lót esetében a Szodomában, hogy az, amit lát az ember, illetve hall az ember, hogy a lelkét ne fárassza ki, ezért folyamatosan kiáltunk az Istenhez, hogy a lelkünket erősítse meg az Úr, és adjon egy olyan védelmet, hogy az embernek a lelke ne gyötrődjön, amiatt az erkölcsi, szellemi romlás, bomlás miatt, amit látunk mindenhol. És természetesen ez nem azt jelenti, hogy félünk tőle, szó nincs erről, csak van felelősségérzetünk, tisztában vagyunk azzal, hogy mi az Istennek a követelményei, hogy igenis van az embertől független erkölcsi törvény, és mi keresztényünkre az a jellemző, hogy ezeket a külső, független erkölcsi törvényeket elfogadjuk követelményekként. Akik pedig elutasítják a törvényt, azoknak nincs külső objektív követelményük, hanem saját maguknak a törvénye. És ez a probléma, hogy ez az öntörvényű világ ontja magából a törvénytelenséget. És az egyik fő oka, ahogy Pál apostol mondja, hogy az emberekben a szeretet saját maguk irányába valósul meg, tehát önmagukat, ahogy emberek magukat szeretik, önmagukat szeretik, tehát ez is például ez a kizárólagosság, hogy csak önmagamat szeretem, itt is látjuk, hogy a szeretetnek a tárgya ilyen módon nem megfelelő. Hangos könyv. Válogatása karizmatikus klasszikus irodalom legjavából. Hangos könyv. Ahogy a falu közelébe értem, kiáltozni kezdtem. Segítség! Segítsetek, kérlek! Ekkora már nem érdekelt, hogy kinevetnek vagy sem. Aztán megjelent mellettem néhány lyukó. A főnök is velük volt. Nem nevettek. Betámogattak a faluba, és maga a főnök viselt rám gondot. Egy hét betellett, míg annyira felerősödtem, hogy föl tudtam kelni. De már nem akartam elmenni tőlük. Közéjük tartozónak éreztem magam. Gondot viseltek rám, mikor szükségben voltam. Most szerettem volna én is segíteni nekik. Nem, mintha könnyebb lett volna az élet náluk. Ugyanolyan unalmas volt, mint addig. Nem tudtam meggyógyulni a vérhasból sem. A nyelvüket egyre jobban beszéltem, és ez sokat segített. Mennél többet beszéltem velük, annál jobban megismertem őket. És mennél jobban megismertem őket, annál nagyobb vágy volt a szívemben, hogy segítsek nekik. Sok esetben kiderült, hogy amit tudatlanságnak vagy ostobaságnak gondoltam, az nem is volt az. Ez a felismerés későbbi életem során még nagyon sokszor előjött. Sose ítélj meg egy népet, amíg igazából meg nem ismered őket.
Még mindig el akartam menni a motilon indiánok közé. Természetesen a kanyarú járvány ügyében már nem lett volna értelme oda menni. De ez még nem jelenti azt, hogy egyáltalán ne menjek. Fokozatosan visszatért belém az a vágy, ami oly erősen élt bennem, mielőtt a Yukókkal találkoztam. Megkérdeztem a Yukókat, hogy milyen törzsek élnek körülöttük. Egy velük háborúságban álló törzset a Yukók úgy neveztek, hogy az olajnépe. Ez rögtön szöget ütött a fejembe, ugyanis a motilon föld olyan gazdag volt olajban, hogy sok helyen természetes módon feltört az olaj a felszínre. Ebből és egyéb más megjegyzésből arra a következtetésre jutottam, hogy az olajnépe nem lehet más, mint a motilon törzs. Megkérdeztem a Yukókat, hogy el tudnának-e kalauzolni a motilónokhoz. Rémült szemekkel meredtek rám. Nem, nem, ha közelükbe sem szoktunk menni, azonnal megölnének, mondta az egyikük. De nem hagytam annyiban, tovább erősködtem. Hát, mondta végül az illető, tőlünk délre él egy másik Yukó törzs, talán azok elvezetnek a motilónokhoz. Próbálkozz meg őnáluk. Ezúttal simábban ment a távozásom. Isten akarata volt, hogy elmenjek, bár továbbra sem cselekedtem semmi nagy dolgot a Yukók között. Egyetlen Yukó sem ismerte meg Krisztust. Képtelen voltam bármiféle életmódváltozásra rábírni őket. Még csak otthonosan érezni sem tudtam magam a kultúrájukban. Vállalkozásom minden szempontból befejezetlen volt, mégis erős belső ösztönzést éreztem, hogy a motilón indiánokhoz menjek. És tudtam, hogy ez az ösztönzés Istentől van. Így hát elbúcsúztam, és elindultam, hogy csatlakozzam a déli törzshöz. Nem szándékoztam hosszan maradni náluk, de amikor szóba legyedtem az elsővel közülük, kiderült, hogy van egy kis baj. Ezek a Yukók más dialektust beszéltek. Egy szavukat sem értettem. Viszont barátságosak voltak. Azonnal befogadtak, enni adtak, szállást adtak. Egy hónap kellett hozzá, hogy annyira megtanuljam a nyelvüket, hogy megkérhessem őket, vezessenek el a motilón törzshöz. Döbbenten néztek rám. Szó sem lehet róla, mondták. A közelükbe sem merünk menni. Talán a tőlünk keletre élő törzs segíthetne neked. Törzsről törzsre jártam. Hát, ha akadna valaki, aki segítene eljutni a motilon indiánokhoz. Néha arra gondoltam, hogy egyedül is nekiindulhatnék, de volt már annyi tapasztalatom az őserdőről, hogy ezt ne próbáljam meg újra. Minden törzs tovább küldött egy másikhoz. Egyszer csatlakoztam egy csoporthoz, akik a motilon föld irányába indultak, de alig egy napos út után annyira megbetegedtem, hogy vissza kellett fordulnom. Először az volt bennem, hogy talán nem Isten akarata szerint járok, mint amikor az összvért használta fel, hogy visszatérítsen. De aztán végig gondoltam az egészet, és tudtam, hogy ezúttal helyes úton járok. Nem a saját kényelmem miatt akarok a motilón indiánok közé menni, hanem azért, mert érzem Isten elhívását. Úgyhogy kitartottam. Kinéztem magamnak egy fiatal Yukót. Erős, izmos, jókedélyű fickó volt. Az a hír járta róla, hogy képes bármit megtenni, ha haszna származik belőle. Volt még egy utolsó ütőkártyám. A Yukó indiánok nagyon szerették a fényes, csillogó tárgyakat. A legelső Yukó törzsre is nagy benyomást gyakorolt a cipzáram. A nyugati mintájú ruháimat ugyan már régen elhordtam, és a Yukók hagyományos poncsóját viseltem, de a nadrágom cipzárját megmentettem, és gondosan elcsomagoltam. Két hónap után előszedtem, és egy zsinegre kötöttem. Aztán félrevontam a fiatal embert. Titokzatos arccal elvonultunk az őserdőbe, és ott előkaptam a cipzárt. Hagytam, hadd lengjen a zsinegen ide-oda,
hogy minél jobban csillogjon a napsütésben. Rögtön utána kapott, de én elhúztam előle. A tiéd lehet, ha elvezetsz a motilonokhoz, ajánlottam neki. Óriási konfliktusba került önmagával. Valahányszor arra gondolt, hogy a motilonok közelébe menjen, gondterhelté vált és visszahúzódott. De ahogy a cipzára pillantott, egyre ellenállhatatlanabbul magának akarta. Végül megvonta a vállát, és csak annyit mondott. Nem bánom. Miért is ne? Megragadtam a vállát. Nagyszerű. Akkor holnap indulhatunk? Gomoran bólintott. Oh, happy day! Best of Hit Rádió. Válogatás spirituális műsorainkból. Best of Hit Rádió. Visszatérve egy kicsit arra a kérdésre, hogy mennyire beszéljük ki magunkból az áldást, meg ilyenek, hogy te mit javasolsz, amikor egy istentiszteletnek vége van? Akkor nagyon érdekes, mert ott vagyunk a szent légkörben, meg egyébként, akkor tényleg ki kell onnan jönni, akkor találkozik az ember, hogy visszatér egy kicsit a valóságba, elkezd emberekkel beszélgetni, hogy sokszor már a környezetet, hogyha így körbenéz az ember, már akkor ugye érzi, és talán erősebben is érzi ezt a kontrasztot, hogy lehet ezt az egészet feldolgozni, és hogyan kell mégis megőrizni azokat a kincseket, amiket kap az ember? Hát az Efézus levél 5. fejezetében van arról szó, hogy egymás között zsoltárokban, hálaadásban, szellemi énekekkel beszéljünk. Tehát ez nem azt jelenti, hogy odaállsz valaki ember elé, és nyelveken kezdesz énekelni a kapuban vagy a parkolóban, hanem azt jelenti, hogy szellemben maradsz, és példát mutatsz, és só vagy, és szellemi módon köszön, szellemi módon váltasz szót, egy jó dolgot mondasz, és akkor nagyon, a Szent Szellem, az Isten nem ellensége a közösségnek, a testvéri kapcsolatoknak, a természetes dolgoknak, és ez a csodálatos, hogy nem megy el a Szent Szellem attól, hogy hazamegyünk, meg lefekszünk, meg fölkelünk, meg dolgozni megyünk, meg gyereket nevelünk, meg főz az ember, takarít, mos, dolgozik, stb. Mert van testünk, és a Szent Szellem nem ideges a természetes dolgokra, és ezeket lehet szellemből tenni, ugyanígy az istentisztelet végén, hogy nem esel ki a szellemből, hanem mosolyogsz, jót mondasz, hálát adsz, köszönsz, közled a szeretetedet, akkor nem elmegy a Szent Szellem tőled, hanem még jobban hát örvendezik, és lehet, hogy a másik meg akár visszabillen, ha már szegény kiesett, vagy akár én, visszabillent egy másik testvér, hogy ne billenjek ki ebből a nagyszerű szövetelből, hanem maradjak szellemben. Tehát én azt gondolom, hogy jó példát kell mutatni, és szellemben kell folytatni a kommunikációt, illetve a természetes teendőinket Isten tisztelet után, és a Szent Szellem nem hagy el. Tehát ezt szeretném aláhúzni, hangsúlyozni, hogy meg lehet őrizni. Egyébként tényleg egyik legnehezebb feladat a Szent Szellemet megőrizni. Igen, pont azon gondolkodtam én áldott istentiszteletek után, hogy talán könnyebb a szerzetesi élet, amikor csak azon gondolkodsz mondjuk évekig vagy egyébként, de hát nem ez a cél, nem? Tehát, hogy vissza kell menni a társadalomba. Erről is volt ugye szó, hogy az Isten nem azért érint meg, nem azért megyünk hozzá, nem azért gyűlünk össze, nem azért adja a kenetet, hogy meneküljünk a kihívások, a feladatok a földi élet elől, hanem pont fordítva, azért, hogy visszamenve azokba a helyekre, közegbe, oda bevigyük a sót, bevigyük a kenetet, bevigyük Isten országát, bevigyük az igét, bejöjjön Isten áldása, és megváltozzanak a dolgok. Tehát ez abszolút Isten akarata, és amit utaltál, a szerzetesi élet, az meg abszolút nem Isten akarata. Jézus rendszeresen visszament az emberek, ha el is ment, azért ment, hogy föltöltődjön. Egy ilyen ige van az Lukács evangéliumában, hogy ott hagyta a tömeget, és elment imádkozni. De aztán visszajött, tehát nem eltűnt, és most is, hogy a mennybe van,
nem néma, nem passzív, hanem 2000 éve intenzíven szolgál, közben jár, az egyházat vezeti, és készül a világ fölötti uralomra, és Izraelnek a megváltására. Tehát nagyon izgalmas légkör van a mennyben, és Jézus a legdinamikusabban dolgozó, szolgáló személy a mai napig is, a leg összeszedettebb személy, tehát ennyit tudok erre mondani így hirtelen. Te egyébként hogy látod, a keresztények mennyire gyakorlati emberek? Ugye nagyon sokszor azért egy kicsit azt érzem, még sokszor a saját életemben is, hogy elméletben az ige alapján úgy tudom, hogy mit kéne csinálni. Aztán amikor meg helyzet van, akkor nem mindig jön össze, mert tényleg igyekszek, de azért előfordulnak ilyen helyzetek. Ugye ez miért van? Hát az összhangot kell megteremteni a cselekedet és a látás között, és hát erről nagyon sokat beszél a Biblia, hogy a hit cselekedetek nélkül halott, vagy azt mondja János, hogy boldogok lesztek, ha cselekszitek mindezeket. Tehát, vagy Mátéban olvassuk, Jézus mondja, hogy az fog a kősziklára építkezni, aki nem csak hallgatja, hanem meg is cselekszi. Tehát egyszerűen a hangsúlyt kell helyezni, hogy ahogy mondta, gyakorlatban is, tettekben, valóságban realizáljuk az igét. Ezt tanulni kell, és más példáját is követni kell, és az a fantasztikus a gyülekezetben, hogy Németh Sándor olyan ember, olyan példa, és egy olyan gyülekezetben járunk, ahol nem teológiák vannak, elméletek vannak, szép tanítások vannak, tanok vannak, eszmék, ideológiák, szentlecke, nem mindenki éli a maga kis életét, hanem húsvér valóság az ige, és mindenki, és erre van hangsúly helyezve, hogy meg is élje, és úgy is éljen. És ne csak szájjal valljuk, hogy Istent ismerjük, hanem cselekedetekkel. Tehát itt az összhangot kell megteremteni, a szív, a hit, és a gyakorlat, a test, a cselekedetek között. Tehát mi az oka ennek? Na, nem könnyű kérdés. Hát azért vagy itt. Az oka, hogy tanulni kell, az oka, hogy fejlődni kell, érni kell, át kell, hogy billenjen, és tényleg az ember tényleg élvezi, élvezett. Ha átbillen az új ember oldalára az ember, a szellemi dolgokra az ember, akkor élvezi, akkor már nem tud enélkül élni, már olyan, mint hal a vízben, tehát hogy szinte természetessé válik a szellemi dolgok, az ige, és akkor van rosszul az ember, ha nem ez van. Tehát ez át fog billenni, tehát bátorítok minden, úgymond kezdő vagy fiatal testvérünket, hogy ne adja föl. És azt gondolom, mindegyikünk átment ezen, te is, Tamás, biztos vagyok benne, hogy át kellett, hogy törjön. Akár az ima, akár a bibliaolvasás. Sőt, ez a mai napig megmarad. Igen, persze, bizonyos módon persze ez megmarad. De aztán azt is elmondhatjuk, hogy érdemes volt, és az ember már élvezi akár az ige olvasását. Igen. Egyébként ez miért van, hogy van olyan, amikor az ember elkezd olvasni Bibliát, és tényleg úgy megy előre, mint amikor a szél visz előre biciklizés közben, és van olyan, hogy tényleg nem viccek, minden egyes szó óriási kihívást jelent, hogy ne aludj el rajta, vagy egyetlen felfogd, hogy mit olvasol. Hát azért van, Tamás, mert nem a mennybe vagyunk. Még? Még, tehát a földi valóság az nagyon vegyes szellemi halmazállapotú, tehát magyarán szólva érnek minket hatások, nyomások, akár démonikus befolyások akarnak érni minket, tehát támadnak nyelvek, indulatok, sátáni erők megkörnyékezhetik az embert, vagy a gyülekezetet, például a szidják tömegméretekben, az megy rá a nyomás a gyülekezetre, vagy akár privát egyéni támadás alatt van az ember, akár családi erőkkel küzd, akár olyan dolog történt a környezetben. Tehát lehet ezt sorolni sokáig, hogy Ábrahámnak is el kellett ugye a madarakat űznie a áldozatokról a szövetségkötéskor, tehát neki is aktívnak kellett lennie. De akkor ettől nem kell megijedni. Nem, mert abszolút nem. Megvallom őszintén, nem volt olyan időszak, amikor úgy olvastam az igét,
és semmit nem értettem belőle, és olyan fura is volt az egész, és így kerestem, hogy most mit vétkeztem, vagy miért ilyen rossz, meg egyébek, és nem is nagyon tudtam mit kezdeni a helyzettel, és még fiatalabb voltam, akkor volt, hogy azt mondta, hogy nagyon inkább hagyjuk az egészet, és de hogy akkor ez nem jó megoldás. Nem szabad feladni, ki kell tartani, van, hogy csak úgy, hogy egyszer csak azért is olvasom, vagy akkor hangosan olvasom, vagy ha végképp nem megy, akkor nyelveken szólok, vagy megvallást teszek, vagy elkezdek harcolni, vagy ha semmi nem jött össze, akkor jó, hát most ma ez így sikerült, holnap újra megpróbálom címmel, folytatom. Tehát mindenképp előre kell menekülni, ki kell tartani. Akkor és a feladás az nem jó. Abszolút megoldás. Nem. Nagyon sokszor feladni. Ez van. Tehát, hogy van egy negatív élménye az embereknek, és akkor utána már nem akarnak. Igen, de mi a Szent Szellemet követjük, hitben járunk, az nem érzés, nem hangulat, nem nyomás, nem külső dolgok, meg hát a hitünk az nem a démonokra, meg a nyomásokra irányul, hanem a mennyei dolgokra. Ott meg változatlan minden, Isten ott van, a Szent Szellem bennünk van, az ige nincs bilincsbe zárva, tehát egyszerűen a hitnek a harca ez, ahogy Derek Prince mondta, tények, hit, érzések, és nem fordítva. Uh-huh. Érzések, és utána minden, vagy érzések, hanem először az ige, a tények, utána a belévetett hit, és utána jön minden más. Azt az ember tudja befolyásolni, hogy mi legyen a sorrend? Feltétlenül. És ahhoz a személyiségünknek melyik részét kell megedzeni, mert az érzelem az azért a lélekhez van. Igen. Kötve. Hát mindenképp a szellemet kell erősíteni, a belső embert, hogy a belső ember uralja a lelkünket, uralja a testünket, a Szent Szellem pedig uralja a belső emberünket, és ezáltal nyilván az egész személyiségünket, és a szellemi embereken azt látjuk, hogy állandóan hitben járnak, állandóan imádkoznak, állandóan szellemben vannak. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy mindig, minden másodpercben teljesen jól érzik magukat, vagy teljesen happy állapotban vannak, ők is itt vannak a földön, ők is emberek, de látjuk, hogy töretlen az odaszántságuk, és abszolút nem rendíthetetlenül vannak az Úrban, szellemben, és akkor is imádkoznak, ha nagyon rosszul vannak. Akkor is dicsérjük az Urat, vagy pont azért, amikor nincsenek olyan jól. Akkor is hitben vannak, amikor nehézségekben vannak, és persze fordítva is. Tehát, ha jól megy a dolgok, akkor is ugyanúgy el vannak az Úrral. Egyébként ez is egy érdekes dolog, hogy melyik a ideálisabb állapot, mert nagyon sokszor az, hogy akik bajban vannak, vagy nehézségeik vannak, ők erősebben kapaszkodnak az Úrba, és akiknek meg úgymond minden jó, a sok program, ami a jólétből fakad, elveszi szintén a figyelmet Istenre. Na igen, de hát hogyha az Úr van az első helyen, és ez is volt egyébként hétvégén egy pár gondolat erejéig, hogy az Úr legyen az első helyen, az Úr legyen a középpontba, akkor akármilyen időszakon megy át az ember, ugye Dávid egy jó példa erre, hogy amikor üldözött volt, bujkálnia kellett, menekülnie kellett, akkor kapaszkodott az Úrban, amikor meg király lett, népszerű lett, leszámítva a Betsabéval történt esetet, de abból is föl tudott állni, akkor is az Úrban gyönyörködött, és akkor is Isten volt a legfontosabb számára. Tehát független attól, hogy lent volt, úgymond, vagy fönt volt, Istenben bízott, és hát ez a szellemi ember magatartása, hogy tehát a 10 bélpoklos, ugye a 9 csak gyógyulást akart, megkapta, és ment tovább. De az egy, aki szintén meggyógyult, az rájött arra, hogy itt több van, mint gyógyulás, itt a messiás, itt egy személy van, aki ennél többet is tud adni, nekem ő kell, és nem csak egy áldás. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy egy áldás kell, vagy 10, vagy 20, vagy 30, vagy 3, és akkor megadja Isten, és akkor viszont ilyenkor akár el is távolodhat az ember Istentől, vagy pedig Isten kell, Jézus kell, a Szent Szellem kell, a személye kell, a vele való közösség a legfontosabb számomra. És akkor tényleg Isten mindent előbb vagy utóbb megfogadni, de az már nem befolyásol engem, sőt, arra ösztönöz, hogy még hálásabb legyek, és még jobban szeressem az Urat. Jött egy ilyen kérdés, hogy van-e Isten megismerésének mélysége, lehet-e jobban ismerni Istent, mint tegnap?
Abszolút. Isten is akarja, és mi is tudjuk fokozni, éhséggel, szomjúsággal, odaszánással, átadással, tehát ezt abszolút lehet fokozni, tehát egész föld életünkben ez zajlik erőről erőre, dicsőségről dicsőségre vezet minket Isten, és még mindig nem tudunk meg mindent a föld életünkben. Biztos vagyok benne, hogy a mennyben nagyon sok és nagyon nagy, sok nagy meglepetés fog minket érni, tehát rész szerint van az ismeret a földön, de azt lehet fokozni. Tehát én hiszem, hogy aki 10 évet ért meg, akárhány évet ért meg, most sokkal többet tud Istenből, Istenről, mint az első 1-2 évben. És a jövőben én bízok abban, hogy te is, Tamás, én is, és minden hallgató 5-10-15 év múlva még többet fog tudni az Úrról, ismerni fogja jobban az Urat. Így legyen. Beszéltél ugye arról, hogy a tények, tehát az igének az ismerete legyen az első helyen, és nem az érzelmek. És vannak olyan vélekedések még a keresztény világon belül is, hogy azért veszélyes a ige ismerete, meg a teológia, mert az embernek a szellemét, az Úr iránti érzékenységét eltompítja. Te ezt hogy látod? Én nem a teológiáról beszéltem, tehát a tények alatt én nem a teológiát értem, hanem akkor az különbség, tehát az Isten igéje. Igen, tehát a teológia, ez nehéz téma, lehet jó is, meg lehet kevésbé jó. Tehát mindig azon, ahogy így a sorok között olvastam a kérdésedbe, tehát a Szent Szellemet, ha kihagyja az ember a teológiából, az igéből, akkor lehet betű, akkor lehet elmélet, akkor lehet okoskodás, és hát tele van a keresztény világ, ugye sajnos ilyen-olyan teológiákkal, elméletekkel. Egybetűs vitákkal. Igen, igen. Tévtanítások, eretnekségek, finom hangolások, sok minden van. Tehát én nem erre gondoltam, hogy a teológiát kövessük, tehát az ige és a szellem és az ige, ez a két valóság. De akkor amikor az ige azt írja, hogy a betű öl és a szellem az, ami megelevenít, akkor itt a betű öl, ez a teológiára, a magyarázatra vonatkozik, vagy a szellem nélküli igére? Hát elsősorban a szellem nélküli ígére, de nyilván, hogyha testi vagy vallásos módon, vagy emberi ilyen agyaskodással, okoskodással belemagyarázunk az ígére, arra is vonatkozik. Tehát itt van, ez az igen nagyon fontos, hogy a betű az önmagában megöl, és mindig a Szent Szellem eleveníti meg az igét. Tehát én erről beszéltem, vagy erre akarok utalni, hogy a szellem által megelevenített ige, az igének a tartalma, ereje, valósága, azok a tények. Tehát nem a teológiák, hanem az ige. És az igén kell állni, de a Szent Szellemet pedig inni kell, venni kell. Ahogy Jézus mondta, hogy tévelyektek, mondta a szadduceusoknak, mert nem hittek a föltámadásban, mert nem ismeritek az írásokat, sem az Istennek a hatalmát vagy erejét. Tehát ezzel tulajdonképpen ezt jól megfogalmazta Jézus, hogy az igére van szükségünk, annak az ismeretére, illetve az Istennek az erejére. És ez a kettő harmóniában van, tehát nem csak eszel, hanem iszol is, de nem csak iszol, hanem eszel is igét és Szent Szellemet, akkor nem fogsz tévelyegni, akkor egyenesen fogsz járni. És a hitgyülekezet egy ilyen gyülekezet, ahol ez a kettő együtt jelen van. A másik, hogy itt ilyen akarva, akaratlanul rájöttem, hogy hibásan azt mondtam, hogy akkor a Szent Szellem az az érzelem része, de hát azért nem. Tehát, hogy a Szent Szellem nem csak az érzelmeinkre ad. Természetesen a Szent Szellem az egy személy, és vannak érzései, de ugye minden szellemi benne, tehát szellemi érzései vannak, de személy. Tehát a Szent Szellem gyümölcsei az valójában a Szent Szellemnek a természete, mondanám nagyon idézőben érzései, de van, meg tud szomorodni a Szent Szellem, de örvendezni is tud, stb. Tehát ez az egyik. A másik, hogy a Szent Szellem a személyiség minden részét át akarja itatni, be akarja tölteni, egyáltalán nem idegenkedik a Szent Szellem az érzésektől, sőt, nagyon is fontos tényező, nagyon is fontos részünk, az Isten teremtette, ő akarta, hogy legyen érzés,
érzelmünk, érzelmeink, akaratunk, elménk, és azt is be akarja tölteni, és azt is meg akarja áldani, és Isten embereinek az érzelmei is szellemiek, krisztusiak, szent szellemmel át vannak itatva, tehát a szellem gyümölcsei ott vannak az életükben, de, és kétségtelen a szent szellemmel való betöltekezés az okoz érzéseket. Nagyon, nagyon extatikus, pozitív érzéseket, örömújongást, sírást, extázist. Ezzel semmi, nem hogy probléma nincs, hanem ez egy nagyon jó dolog. De viszont a szellem életben kell egy következetesség, kell egy... Tehát nem elég az élmény. Nem. Fontosak az élmények, de haladni, előre menni egy következetes szellemi élettel lehet, és nem jó, hogyha csak az élményt keresi az ember. Azt Isten adja, a nyitottnak kell lenni, bele kell ugrani fejest, ha jön a Szent Szellem, de az élmény centrikus hívők, azok nagyon felszínesek lehetnek, vagy akár csalódnak, mert mi van, hogyha nem jön élmény? Akkor abba hagyom, akkor nem csinálom, akkor föl az, Isten nem élmény, de óriási élményeket ad. És tényleg az életnek, ahogy Sándor mondta a hétvégén, az ünnepei, az ünnepnapjai az Istentől adott élmények. Hát ezt kívánjuk a kedves hallgatóknak is. Az ünnepekre. Neked is, Péter. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk. Az elmúlt órában Nasinszky Péterrel beszélgettünk, és kedves hallgatóink, a mai adásunkat 19 órakor megismételjük. Egyúttal visszahallgatható a Hit Radio archívumában, ami az archivum.hitradio.hu címen érhető el. Egyébként erre már előfizetni is tudtok, nem csak bankkártyával, hanem készpénzes fizetéssel is a Hit Parkban, a tanítás pultnál található elárusító helyeken ajándékkártyákat is tudtok vásárolni, amivel a Hit Rádió működését tudjátok támogatni, és nagyon köszönjük azoknak, akik támogatnak bennünket, egyre többen vannak, aminek nagyon-nagyon örülünk. A mai adást Jó Brodé szerkesztette, a híreket Ván Evúdiától hallhattátok, a technikus Kammer Jonatán, a zenei szerkesztő Jánbor László, a főszerkesztő Szobota Zoltán, búcsúzunk, a műsorvezetőt Király Tamást hallottátok. További jó rádiózást és boldog hétfőt kívánok! Ez volt a Happy Day, a Hit Rádió napi hitéleti válogatása. Királyok első könyve, 18. rész. Már harmadik éve tartott a szárazság, amikor az örökkévaló szólt Illésnek. Menj, jelenj meg Akháb előtt, azután esőt adok a földre. Illés tehát elindult, hogy találkozzon Akhábbal. Ebben az időben már nagyon súlyos éhínség uralkodott Samáriában. Akháb király hívatta Óbadjáhút, a királyi palota felügyelőjét. Ez az Óbadjáhú igazán tisztelte és félte az örökkévalót. Amikor Jezabel kiirtotta az örökkévaló prófétáit, Óbadjáhú igyekezett megmenteni őket. Század közülük elrejtett két barlangban, 50-50 főt mindegyikben, és gondoskodott az ellátásukról. Akháb ezt mondta Óbadjáhúnak. Gyere, menjünk el, járjuk sorra az országban a forrásokat és a patakokat. Talán ott még találunk valami kevés füvet a lovainknak és összvéreinknek, hogy ne kelljen mindet levágnunk. Azután megbeszélték, hogy Akháb az ország egyik részét, Óbadjáhú pedig a másik részét járja be. Ezután elváltak egymástól, és mind a ketten egyedül mentek tovább. Amint Óbadjáhú továbbment az útján, egyszer csak ott állt előtte Illés. Óbadjáhú megismerte, földig hajolt előtte, és megkérdezte. Te vagy az uram, Illés! Én vagyok, felelte Illés. De most menj, és jelensd uradnak, Akhábnak, hogy itt vagyok. Óbadjáhú azonban nagyon megrémült, és ezt mondta. Jaj, uram, mit vétettem neked, hogy Akháb kezébe akarsz adni, hogy megöljön engem? Istenedre, az örökkévalóra esküszöm, hogy Akháb már mindenhová elküldte az embereit, hogy felkutassanak téged. Minden országban kerestetett, és ha azt mondták, hogy nem láttak téged arra felé,
Még meg is eskedte őket, hogy csak ugyan nem tudják, hol vagy. Most meg azt akarod, hogy menjek Ahábhoz, és jelentsem neki, hogy megtaláltalak? De mi lesz, ha miközben én Ahábhoz megyek, téged elragad valahová az örökkévaló szelleme? Ha jelentem Ahábnak, hogy te itt vagy, ő meg nem talál téged, akkor engem biztosan megöl. Gyermekkorom óta tisztelem és félem az örökkévalót. Biztosan tudod, hogy amikor Jezabel legyilkoltatta az örökkévaló prófétáit, én 100-at megmentettem közülük. 50-et az egyik, 50-et a másik barlangban rejtettem el, és gondoskodtam az ellátásukról. Most mégis azt akarod, hogy mondjam Ahábnak, megtaláltam Illést, és akkor a király kivégeztet engem. De Illés megnyugtatta Óbadjáhut. Ne félj, az örökkévalóra, a seregek urára esküszöm, akit szolgálok, hogy még ma találkozni fogok Ahábbal. Ezután Óbadjáhu Ahab után ment, és jelentette, hogy megtalálta Illést. Ahab azonnal Illéshez ment, és amikor meglátta, így szólította meg. Valóban te vagy az, Illés, aki Izraelt bajba sodortad? Nem én, hanem te sodortad bajba Izraelt, apád családjával együtt. Válaszolt Illés. Igen, ti tettétek tönkre Izraelt azzal, hogy az örökkévaló parancsainak nem engedelmeskedtetek, te pedig a baálokat követted. Most azonban hívd össze Izrael egész népét hozzám a Kármelhegyre. Gyűjtsd oda Baál 450 prófétáját, meg Asera 400 prófétáját is, akiket Jezabel tart el, és akikkel állandóan tanácskozik. Ahab tehát összegyűjtötte egész Izrael népét, és azokat a prófétákat a Kármelhegyre. Amikor mindannyian együtt voltak, Illés az emberek elé állt, és ezt mondta. Meddig fogtok még kétfelé sántikálni? Döntsétek el végre, ki az igazi Isten! Ha az örökkévaló az Isten, őt kövessétek, ha pedig Baál, akkor kövessétek őt. De senki sem felelt egy szót sem. Akkor Illés így folytatta. Nézzétek, egyedül én maradtam meg az örökkévaló prófétái közül. Baálnak meg 450 prófétája gyűlt itt össze. Adjatok hát nekünk egy-egy bikát. Baál prófétái válasszák maguknak az egyiket, vágják le, készítsék el az égő áldozatra, és tegyék fel az oltárra a fahasábokra, de ne gyújtsanak tüzet alatta. Én is ugyanezt fogom tenni a másik bikával, és fölteszem azt a másik oltárra, de nem gyújtok tüzet alatta. Ezután a Baál próféták hívják segítségül istenüket, és én is segítségül hívom az örökkévaló nevét. Amelyik Isten felel, és tüzet küld az áldozatra, az az igazi Isten. Erre az egész nép így válaszolt. Igen, jó lesz így! Ezután Illés a Baál prófétákhoz fordult. Mivel sokan vagytok, kezdjetek hozzá először ti. Válasszátok magatoknak az egyik bikát, és készítsétek elő az áldozatra. Azután hívjátok segítségül isteneteket. De tüzet ne gyújtsatok! Így is történt. A Baál próféták fogták az egyik bikát, elkészítették, azután segítségül hívták Baált reggeltől délig. Ó, Baál! Ó, Baál! Hallgass meg minket! De semmi nem történt. Nem jött egy hangfelelet sem. Ott ugráltak a maguk készítette oltár körül, de ez sem segített. Déltájban Illés csúfolni kezdte őket. Hangosabban kiáltsatok, hiszen Isten ő vagy, nem? Talán éppen félrement, hogy a szükségét végezze. Vagy elutazott, ne talán elszúnyókált. Kiáltsatok hangosabban, talán fölébred. Azok erre még hangosabban kiabáltak, és kardokkal meg lándzsákkal vagdosták magukat, ahogy szokták, amíg a vérük csorgott, de hiába. Már a délután is eltelt, de még mindig nem történt semmi. Majd őrjöngeni kezdtek, de akkor sem jött válasz, sem hang, sem semmi más jelét nem lehetett látni, hogy Baál meghallgatta volna őket. Így ment ez egészen az esti áldozat idejéig.
Akkor Illés ezt mondta az embereknek. Gyűjjetek ide körém! Ekkor a tömeg körülvette. Akkor Illés hozzáfogott, hogy újra fölépítse az örökkévaló lerombolt oltárát. Előbb fogott 12 követ, mivel Izraelnek is 12 törzse van, amelyek Jákob fiaitól származtak. Jákobnak régen ezt mondta az örökkévaló. Ezentúl Izrael legyen a neved. Ezekből a kövekből épített Illés oltárt az örökkévalónak. Majd árkot húzott az oltár körül, amelybe 2 kosárnyi vetőmag elfért volna. Az oltárra fölrakta a fahasábokat, majd arra az elkészített áldozati állatot. Ezután azt mondta. Öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Majd ezt mondta. Ismét öntsétek le az egészet 4 vödör vízzel. Utána ezt harmadszor is megtették Illés parancsára. Ekkor már minden csurgott a víztől. Az áldozati állat, a fa, az oltár, és még a körülötte lévő árok is megtelt. Amikor eljött az esti áldozat bemutatásának az ideje, Illés próféta odalépett az oltárhoz, és így imádkozott. Örökké való Isten, Ábrahám, Izsák és Izrael istene, legyen most nyilvánvaló, hogy te vagy az Isten Izraelben, hogy én a te szolgád vagyok, és hogy mindezt a te szavad szerint tettem. Hallgass meg engem, örökké való Isten! Hallgass meg, hogy ezek az emberek megbizonyosodjanak róla, hogy te az örökkévaló vagy az Isten. Hadd tudják meg, hogy a szívüket te fordítod vissza magadhoz. Ekkor az örökkévaló tüze leszállt az égből, és teljesen elégette az áldozatot, a fát, az oltár köveit, sőt még a port is. Az oltár körüli árokban lévő vizet pedig kiszárította. Látta ezt az egész nép, arccal a földre estek, és ezt kiáltották. Az örökkévaló az Isten! Az örökkévaló az Isten! Illés pedig ezt mondta nekik. Fogjátok meg a Baál prófétáit! Egyet se hagyjatok megszökni! Az emberek meg is ragadták őket. Illés pedig levezette őket a kisónpatakhoz, és ott valamennyit megölte. Azután szólt Akhábnak. Most pedig egyél, így áll! Mert nagy esőnek a zúgását hallom. Akháb el is ment, hogy egyen valamit. Illés azonban fölment a Kármelhegy tetejére. Ott letérdelt imádkozni. A fejét a térdei közé hajtotta. Azután szólt a szolgájának. Állj a hegy csúcsára, és nézz a tenger felé. Szólj, ha látsz valamit. A szolga jelentette. Nem látok semmit. De Illés visszaküldte. Figyelj tovább! Ez 7-szer történt, míg végre 7-szerre a szolga azzal jött vissza. Egy tenyérnyi kis felhőcskét látok a tengerből fölemelkedni. Akkor Illés ezt mondta a szolgájának. Siess, szólj Akhábnak, hogy azonnal induljon el a harci szekerével, különben utoléri a nagy eső. Akháb így is tett, és a szekéren Jezrielbe sietett. Közben az ég a fellegektől elsötétült, nagy szél kerekedett, és zuhogni kezdett az eső. Az örökkévaló ereje ekkor betöltötte Illést, aki a derekára kötötte köpenyét, és oly gyorsan Jezrielbe futott, hogy hamarabb ért oda, mint Akhába harci szekerével. Oh, happy day! Következik Németh Sándor napi üzenete. És többször is szerepel a filosznak a különböző formái, amelynek a következménye, hogy gyötrelmes, vagy a magyar Károli fordítás azt állítja, hogy veszedelmes idők állnak elő, de a gyötrelmes. És azt gondolom, nem túlzás, hogy nagyon sokat kell imádkozni, hogy mind a Lót esetében a Szodomában, hogy az, amit lát az ember, illetve hall az ember, hogy a lelkét ne fárassza ki. Ezért folyamatosan kiáltunk az Istenhez, hogy a lelkünket erősítse meg az Úr, és adjon egy olyan védelmet, hogy az embernek a lelke ne gyötrődjön, amiatt az erkölcsi, szellemi romlás, bomlás miatt, amit látunk mindenhol. És természetesen ez nem azt jelenti, hogy félünk tőle, szó nincs erről,
csak van felelősségérzetünk, tisztában vagyunk azzal, hogy mi az Istennek a követelményei, hogy igenis van az embertől független erkölcsi törvény, és mi keresztényünkre az a jellemző, hogy ezeket a külső, független, erkölcsi törvényeket elfogadjuk követelményekként. Akik pedig elutasítják a törvényt, azoknak nincs külső, objektív követelményük, hanem saját maguknak a törvénye. És ez a probléma, hogy ez az öntörvényű világ ontja magából a törvénytelenséget. És az egyik fő oka, ahogy Pál apostol mondja, hogy az emberekben a szeretet saját maguk irányába valósul meg, tehát önmagukat, ahogy emberek magukat szeretik, önmagukat szeretik, tehát ez is például ez a kizárólagosság, hogy csak önmagamat szeretem, itt is látjuk, hogy a szeretetnek a tárgya ilyen módon nem megfelelő. Hangos könyv. Válogatás a karizmatikus klasszikus irodalom legjavából. Hangos könyv. Ahogy a falu közelébe értem, kiáltozni kezdtem. Segítség! Segítsetek, kérlek! Ekkora már nem érdekelt, hogy kinevetnek vagy sem. Aztán megjelent mellettem néhány lyukó. A főnök is velük volt. Nem nevettek. Betámogattak a faluba, és maga a főnök viselt rám gondot. Egy hét betellett, míg annyira felerősödtem, hogy föl tudtam kelni. De már nem akartam elmenni tőlük. Közéjük tartozónak éreztem magam. Gondot viseltek rám, mikor szükségben voltam. Most szerettem volna én is segíteni nekik. Nem, mintha könnyebb lett volna az élet náluk. Ugyanolyan unalmas volt, mint addig. Nem tudtam meggyógyulni a vérhasból sem. A nyelvüket egyre jobban beszéltem, és ez sokat segített. Mennél többet beszéltem velük, annál jobban megismertem őket. És mennél jobban megismertem őket, annál nagyobb vágy volt a szívemben, hogy segítsek nekik. Sok esetben kiderült, hogy amit tudatlanságnak vagy ostobaságnak gondoltam, az nem is volt az. Ez a felismerés későbbi életem során még nagyon sokszor előjött. Sose ítélj meg egy népet, amíg igazából meg nem ismered őket. Még mindig el akartam menni a Motilon indiánok közé. Természetesen a kanyarú járvány ügyében már nem lett volna értelme oda menni, de ez még nem jelenti azt, hogy egyáltalán ne menjek. Fokozatosan visszatért belém az a vágy, ami oly erősen élt bennem, mielőtt a lyukókkal találkoztam. Megkérdeztem a lyukókat, hogy milyen törzsek élnek körülöttük. Egy velük háborúságban álló törzset a lyukók úgy neveztek, hogy az olajnépe. Ez rögtön szöget ütött a fejembe, ugyanis a Motilon föld olyan gazdag volt olajban, hogy sok helyen természetes módon feltört az olaj a felszínre. Ebből és egyéb más megjegyzésből arra a következtetésre jutottam, hogy az olajnépe nem lehet más, mint a Motilon törzs. Megkérdeztem a lyukókat, hogy el tudnának-e kalauzolni a Motilonokhoz. Rémült szemekkel meredtek rám. Nem, nem, a közelükbe sem szoktunk menni. Azonnal megölnének, mondta az egyikük. De nem hagytam annyiban, tovább erősködtem. Hát, mondta végül az illető, tőlünk délre él egy másik lyukó törzs. Talán azok elvezetnek a Motilonokhoz. Próbálkozz meg ő náluk. Ezúttal simábban ment a távozásom. Isten akarata volt, hogy elmenjek, bár továbbra sem cselekedtem semmi nagy dolgot a lyukók között. Egyetlen lyukó sem ismerte meg Krisztust. Képtelen voltam bármiféle életmódváltozásra rábírni őket. Még csak otthonosan érezni sem tudtam magam a kultúrájukban. Vállalkozásom minden szempontból befejezetlen volt, mégis erős belső ösztönzést éreztem, hogy a Motilon indiánokhoz menjek. És tudtam,
hogy ez az ösztönzés Istentől van. Így hát elbúcsúztam, és elindultam, hogy csatlakozzam a déli törzshöz. Nem szándékoztam hosszan maradni náluk, de amikor szóba legyettem az elsővel közülük, kiderült, hogy van egy kis baj. Ezek a lyukók más dialektust beszéltek. Egy szavukat sem értettem. Viszont barátságosak voltak. Azonnal befogadtak. Enni adtak, szállást adtak. Egy hónap kellett hozzá, hogy annyira megtanuljam a nyelvüket, hogy megkérhessem őket, vezessenek el a motilón törzshöz. Döbbenten néztek rám. Szó sem lehet róla, mondták. A közelükbe sem merünk menni. Talán a tőlünk keletre élő törzs segíthetne neked. Törzsről törzsre jártam. Hát, ha akadna valaki, aki segítene eljutni a motilón indiánokhoz. Néha arra gondoltam, hogy egyedül is nekiindulhatnék, de volt már annyi tapasztalatom az őserdőről, hogy ezt ne próbáljam meg újra. Minden törzs tovább küldött egy másikhoz. Egyszer csatlakoztam egy csoporthoz, akik a Motilon föld irányába indultak, de alig egy napos út után annyira megbetegedtem, hogy vissza kellett fordulnom. Először az volt bennem, hogy talán nem Isten akarata szerint járok, mint amikor az összvért használta fel, hogy visszatérítsen. De aztán végig gondoltam az egészet, és tudtam, hogy ezúttal helyes úton járok. Nem a saját kényelmem miatt akarok a motilón indiánok közé menni, hanem azért, mert érzem Isten elhívását. Úgyhogy kitartottam. Kinéztem magamnak egy fiatal lyukót. Erős, izmos, jókedélyű fickó volt. Az a hír járta róla, hogy képes bármit megtenni, ha haszna származik belőle. Volt még egy utolsó ütőkártyám. A lyukó indiánok nagyon szerették a fényes, csillogó tárgyakat. A legelső lyukó törzsre is nagy benyomást gyakorolt a cipzáram. A nyugati mintájú ruháimat ugyan már régen elhordtam, és a lyukók hagyományos poncsóját viseltem, de a nadrágom cipzárját megmentettem, és gondosan elcsomagoltam. Két hónap után előszedtem, és egy zsinegre kötöttem. Aztán félrevontam a fiatalembert. Titokzatos arccal elvonultunk az őserdőbe, és ott előkaptam a cipzárt. Hagytam, hadd lengjen a zsinegen ide-oda, hogy minél jobban csillogjon a napsütésben. Rögtön utána kapott, de én elhúztam előle. A tiéd lehet, ha elvezetsz a motilonokhoz, ajánlottam neki. Óriási konfliktusba került önmagával. Valahányszor arra gondolt, hogy a motilonok közelébe menjen, gondterhelté vált és visszahúzódott. De ahogy a cipzára pillantott, egyre ellenállhatatlanabbul magának akarta. Végül megvonta a vállát, és csak annyit mondott. Nem bánom, miért is ne? Megragadtam a vállát. Nagyszerű. Akkor holnap indulhatunk? Komoran bólintott. Oh, happy day! Best of Hit Rádió. Válogatás spirituális műsorainkból. Best of Hit Rádió. Visszatérve egy kicsit arra a kérdésre, hogy mennyire beszéljük ki magunkból az áldást, meg ilyenek, hogy te mit javasolsz, amikor egy istentiszteletnek vége van? Akkor nagyon érdekes, mert ott vagyunk a szent légkörben, meg egyébként, és akkor tényleg ki kell onnan jönni, akkor találkozik az ember, hogy visszatér egy kicsit a valóságba, elkezd emberekkel beszélgetni, hogy sokszor már a környezetet, hogyha így körbenéz az ember, már akkor ugye érzi, és talán erősebben is érzi ezt a kontrasztot, hogy lehet ezt az egészet feldolgozni, és hogyan kell mégis megőrizni azokat a kincseket, amiket kap az ember. Hát az Efézus levél 5. fejezetében van arról szó, hogy
egymás között zsoltárokban, hálaadásban, szellemiénekekkel beszéljünk. Tehát ez nem azt jelenti, hogy odaállsz valaki ember elé, és nyelveken kezdesz énekelni a kapuban vagy a parkolóban, hanem azt jelenti, hogy szellemben maradsz, és példát mutatsz, és só vagy, és szellemi módon köszön, szellemi módon váltasz szót, egy jó dolgot mondasz, és akkor nagyon, a Szent Szellem, az Isten nem ellensége a közösségnek, a testvéri kapcsolatoknak, a természetes dolgoknak, és ez a csodálatos, hogy nem megy el a Szent Szellem attól, hogy hazamegyünk, meg lefekszünk, meg fölkelünk, meg dolgozni megyünk, meg gyereket nevelünk, meg főz az ember, takarít, mos, dolgozik, stb. Mert van testünk, és a Szent Szellem nem ideges a természetes dolgokra, és ezeket lehet szellemből tenni, ugyanígy az Isten tisztelet végén, hogy nem esel ki a szellemből, hanem mosolyogsz, jót mondasz, hálát adsz, köszönsz, közled a szeretetedet, akkor nem elmegy a Szent Szellem tőled, hanem még jobban hát örvendezik, és lehet, hogy a másik meg akár visszabillen, ha már szegény kiesett, vagy akár én, visszabillent egy másik testvér, hogy ne billenjek ki ebből a nagyszerű szövetelből, hanem maradjak szellemben. Tehát én azt gondolom, hogy jó példát kell mutatni, és szellemben kell folytatni a kommunikációt, illetve a természetes teendőinket Isten tisztelet után, és a Szent Szellem nem hagy el. Tehát ezt szeretném aláhúzni, hangsúlyozni, hogy meg lehet őrizni. Egyébként tényleg egyik legnehezebb feladat a Szent Szellemet megőrizni. Igen, pont azon gondolkodtam én áldott Isten tiszteletek után, hogy talán könnyebb a szerzetesi élet, amikor csak azon gondolkodsz mondjuk évekig vagy egyébként, de hát nem ez a cél, nem? Tehát, hogy vissza kell menni a társadalomba. Erről is volt ugye szó, hogy az Isten nem azért érint meg, nem azért megyünk hozzá, nem azért gyűlünk össze, nem azért adja a kenetet, hogy meneküljünk a kihívások, a feladatok a földi élet elől, hanem pont fordítva, azért, hogy visszamenve azokba a helyekre, közegbe, oda bevigyük a sót, bevigyük a kenetet, bevigyük Isten országát, bevigyük az igét, bejöjjön Isten áldása, és megváltozzanak a dolgok. Tehát ez abszolút Isten akarata, és amit utaltál a szerzetesi élet, az meg abszolút nem Isten akarata. Jézus rendszeresen visszament az emberek, ha el is ment, azért ment, hogy föltöltődjön. Egy ilyen ige van az Lukács evangéliumában, hogy ott hagyta a tömeget, és elment imádkozni. De aztán visszajött, tehát nem eltűnt, és most is, hogy a mennybe van, nem néma, nem passzív, hanem 2000 éve intenzíven szolgál, közben jár, az egyházat vezeti, és készül a világ fölötti uralomra, és Izraelnek a megváltására. Tehát nagyon izgalmas légkör van a mennyben, és Jézus a legdinamikusabban dolgozó, szolgáló személy a mai napig is, a leg összeszedettebb személy, tehát ennyit tudok erre mondani, így hirtelen. Te egyébként hogy látod, a keresztények mennyire gyakorlati emberek? Ugye nagyon sokszor azért egy kicsit azt érzem, még sokszor a saját életemben is, hogy elméletben az ige alapján úgy tudom, hogy mit kéne csinálni. Aztán amikor meg helyzet van, akkor nem mindig jön össze, mert tényleg igyekszem, de azért előfordulnak ilyen helyzetek. Ugye ez miért van? Hát az összhangot kell megteremteni a cselekedet és a látás között, és hát erről nagyon sokat beszél a Biblia, hogy a hit cselekedetek nélkül halott, vagy azt mondja János, hogy boldogok lesztek, ha cselekszitek mindezeket, tehát, vagy Mátéban olvassuk, Jézus mondja, hogy az fog a kősziklára építkezni, aki nem csak hallgatja, hanem meg is cselekszi. Tehát egyszerűen hangsúlyt kell helyezni, hogy ahogy mondta, gyakorlatban is, tettekben, valóságban realizáljuk az igét. Ezt tanulni kell, és más példáját is követni kell, és az a fantasztikus a gyülekezetben, hogy Németh Sándor olyan ember, olyan példa, és egy olyan gyülekezetben járunk, ahol nem teológiák vannak, elméletek vannak, szép tanítások vannak,
tanok vannak, eszmék, ideológiák, szentlecke, azt nem mindenki éli a maga kis életét, hanem húsvér valóság az ige, és mindenki, és erre van hangsúly helyezve, hogy meg is élje, és úgy is éljen. És ne csak szájjal valljuk, hogy Istent ismerjük, hanem cselekedetekkel. Tehát itt az összhangot kell megteremteni, a szív, a hit, és a gyakorlat, a test, a cselekedetek között. Tehát mi az oka ennek? Na, nem könnyű kérdés. Hát azért vagy itt. Az oka, hogy tanulni kell, az oka, hogy fejlődni kell, érni kell, át kell, hogy billenjen, és tényleg az ember tényleg élvezi, élvezett. Ha átbillen az új ember oldalára az ember, a szellemi dolgokra az ember, akkor élvezi, akkor már nem tud enélkül élni, már olyan, mint hal a vízben, tehát hogy szinte természetessé válik a szellemi dolgok, az ige, és akkor van rosszul az ember, ha nem ez van. Tehát ez át fog billenni, tehát bátorítok minden úgymond kezdő vagy fiatal testvérünket, hogy ne adja föl. És azt gondolom, mindegyikünk átment ezen, te is, Tamás, biztos vagyok benne, hogy át kellett, hogy törjön. Akár az ima, akár a bibliaolvasás. Sőt, ez a mai napig megvan. Igen, persze, bizonyos módon persze ez megmarad. De aztán azt is elmondhatjuk, hogy érdemes volt, és az ember már élvezi akár az ige olvasását. Egyébként ez miért van, hogy van olyan, amikor az ember elkezd olvasni Bibliát, és tényleg úgy megy előre, mint amikor a szél visz előre biciklizés közben, és van olyan, hogy tényleg nem viccek, minden egyes szó óriási kihívást jelent, hogy ne aludjál rajta, vagy egyetlen felfogd, hogy mit olvasol. Hát azért van, Tamás, mert nem a mennybe vagyunk. Még? Még, tehát a földi valóság az nagyon vegyes szellemi halmazállapotú, tehát magyarán szólva érnek minket hatások, nyomások, akár démonikus befolyások akarnak érni minket, tehát támadnak nyelvek, indulatok, sátáni erők megkörnyékezhetik az embert, vagy a gyülekezetet, például a szidják tömegméretekben, az megy rá a nyomás a gyülekezetre, vagy akár privát egyéni támadás alatt van az ember, akár családi erőkkel küzd, akár olyan dolog történt a környezetben. Tehát lehet ezt sorolni sokáig, hogy Ábrahámnak is el kellett ugye a madarakat űznie a áldozatokról a szövetségkötéskor, tehát neki is aktívnak kellett lennie. De akkor ettől nem kell megijedni. Nem, mert abszolút nem. Megvallom őszintén, nem volt olyan időszak, amikor úgy olvastam az igét, és semmit nem értettem belőle, és olyan fura is volt az egész, és így kerestem, hogy most mit vétkeztem, vagy miért ilyen rossz, meg egyébek, és nem is nagyon tudtam mit kezdeni a helyzettel, és még fiatalabb voltam, akkor volt, hogy azt mondta, hogy nagyon inkább hagyjuk az egészet, és de hogy akkor ez nem jó megoldás. Nem szabad feladni, ki kell tartani, van, hogy csak úgy, hogy egyszer csak azért is olvasom, vagy akkor hangosan olvasom, vagy ha végképp nem megy, akkor nyelveken szólok, vagy megvallást teszek, vagy elkezdek harcolni, vagy ha semmi nem jött össze, akkor jó, hát most ma ez így sikerült, holnap újra megpróbálom címmel, folytatom. Tehát mindenképp előre kell menekülni, ki kell tartani. Akkor és a feladás az nem jó. Abszolút megoldás. Nem. Nagyon sokszor feladni. Ez van, tehát hogy van egy negatív élménye az embereknek, és akkor utána már nem akarnak. Igen, de mi a Szent Szellemet követjük, hitben járunk, az nem érzés, nem hangulat, nem nyomás, nem külső dolgok, meg hát a hitünk az nem a démonokra, meg a nyomásokra irányul, hanem a mennyei dolgokra. Ott meg változatlan minden, Isten ott van, a Szent Szellem bennünk van, az ige nincs bilincsbe zárva, tehát egyszerűen a hitnek a harca ez, ahogy Derek Prince mondta, tények, hit, érzések, és nem fordítva. Uh-huh. Érzések, és utána minden, vagy érzések, hanem először az ige, a tények, utána a belévetett hit, és utána jön minden más. Azt az ember tudja befolyásolni, hogy mi legyen a sorrend? Feltétlenül. És ahhoz a személyiségünknek melyik részét kell megedzeni, mert az érzelem az azért a lélekhez van. Igen, igen. Kötve. Hát mindenképp a szellemet kell erősíteni, a belső embert, hogy a belső ember uralja a lelkünket, uralja a testünket,
A Szent Szellem pedig uralja a belső emberünket, és ezáltal nyilván az egész személyiségünket, és a szellemi embereken azt látjuk, hogy állandóan hitben járnak, állandóan imádkoznak, állandóan szellemben vannak. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy mindig, minden másodpercben teljesen jól érzik magukat, vagy teljesen happy állapotban vannak, ők is itt vannak a földön, ők is emberek, de látjuk, hogy töretlen az odaszántságuk, és abszolút nem rendíthetetlenül vannak az Úrban, szellemben, és akkor is imádkoznak, ha nagyon rosszul vannak. Akkor is dicsérik az Urat, vagy pont azért, amikor nincsenek olyan jól. Akkor is hitben vannak, amikor nehézségekben vannak, és persze fordítva is. Tehát, ha jól megy a dolgok, akkor is ugyanúgy el vannak az Úrral. Éppként ez is egy érdekes dolog, hogy melyik a ideálisabb állapot, mert nagyon sokszor az, hogy akik bajban vannak, vagy nehézségeik vannak, ők erősebben kapaszkodnak az Úrba, és akiknek meg úgymond minden jó, a sok program, ami a jólétből fakad, elveszi szintén a figyelmet Istenre. Na igen, de hát hogyha az Úr van az első helyen, és ez is volt egyébként hétvégén egy pár gondolat erejéig, hogy az Úr legyen az első helyen, az Úr legyen a középpontba, akkor akármilyen időszakon megy át az ember, ugye Dávid egy jó példa erre, hogy amikor üldözött volt, bujkálnia kellett, menekülnie kellett, akkor kapaszkodott az Úrban, amikor meg király lett, népszerű lett, leszámítva a Betsabéval történt esetet, de abból is föl tudott állni, akkor is az Úrban gyönyörködött, és akkor is Isten volt a legfontosabb számára. Tehát független attól, hogy lent volt, úgymond, vagy fönt volt, Istenben bízott, és hát ez a szellemi ember magatartása, hogy tehát a 10 bélpoklos, ugye a 9 csak gyógyulást akart, megkapta, és ment tovább. De az az egy, aki szintén meggyógyult, az rájött arra, hogy itt több van, mint gyógyulás, itt a messiás, itt egy személy van, aki ennél többet is tud adni, nekem ő kell, és nem csak egy áldás. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy egy áldás kell, vagy 10, vagy 20, vagy 30, vagy 3, és akkor megadja Isten, és akkor viszont ilyenkor akár el is távolodhat az ember Istentől, vagy pedig Isten kell, Jézus kell, a Szent Szellem kell, a személyek kell, a vele való közösség a legfontosabb számomra. És akkor tényleg Isten mindent előbb vagy utóbb megfogadni, de az már nem befolyásol engem, sőt, arra ösztönöz, hogy még hálásabb legyek, és még jobban szeressem az Urat. Jött egy ilyen kérdés, hogy van-e Isten megismerésének mélysége, lehet-e jobban ismerni Istent, mint tegnap? Abszolút. Ez Isten is akarja, és mi is tudjuk fokozni éhséggel, szomjúsággal, odaszánással, átadással, tehát ezt abszolút lehet fokozni, tehát egész föld életünkben ez zajlik erőről erőre, dicsőségről dicsőségre vezet minket Isten, és még mindig nem tudunk meg mindent a föld életünkben. Biztos vagyok benne, hogy a mennyben nagyon sok és nagyon nagy, sok nagy meglepetés fog minket érni, tehát rész szerint van az ismeret a földön, de azt lehet fokozni. Tehát én hiszem, hogy aki 10 évet ért meg, akárhány évet ért meg, most sokkal többet tud Istenből, Istenről, mint az első 1-2 évben. És a jövőben én bízok abban, hogy te is, Tamás, én is, és minden hallgató 5-10-15 év múlva még többet fog tudni az Úrról, ismerni fogja jobban az Urat. Így legyen. Beszéltél ugye arról, hogy a tények, tehát az igének az ismerete legyen az első helyen, és nem az érzelmek. És vannak olyan vélekedések még a keresztény világon belül is, hogy azért veszélyes a ige ismerete, meg a teológia, mert az embernek a szellemét, az Úr iránti érzékenységét eltompítja. Te ezt hogy látod? Én nem a teológiáról beszéltem, tehát a tények alatt én nem a teológiát értem, hanem akkor az különbség, tehát az Isten igéje. Igen, tehát a teológia, ez nehéz téma, lehet jó is, meg lehet kevésbé jó. Tehát mindig azon, ahogy így a sorok között olvastam a kérdésedbe, tehát a Szent Szellemet, ha kihagyja az ember a teológiából, az igéből, akkor lehet betű, akkor lehet elmélet, akkor lehet okoskodás, és hát tele van a keresztény világ, ugye sajnos
ilyen-olyan teológiákkal, elméletekkel. Egybetűs vitákkal. Igen, igen. Tévtanítások, eretnekségek, finom hangolások, sok minden van. Tehát én nem erre gondoltam, hogy a teológiát kövessük, tehát az ige és a szellem és az ige, ez a két valóság. De akkor, amikor az ige azt írja, hogy a betű öl és a szellem az, ami megelevenít, akkor itt a betű öl, ez a teológiára, a magyarázatra vonatkozik, vagy a szellem nélküli igére? Hát elsősorban a szellem nélküli ígére, de nyilván, hogyha testi vagy vallásos módon, vagy emberi ilyen agyaskodással, okoskodással belemagyarázunk az ígére, arra is vonatkozik. Tehát itt van, ez az ige nagyon fontos, hogy a betű az önmagában megöl, és mindig a Szent Szellem eleveníti meg az igét. Tehát én erről beszéltem, vagy erre akarok utalni, hogy a szellem által megelevenített ige, az igének a tartalma, ereje, valósága, azok a tények. Tehát nem a teológiák, hanem az ige. És az igén kell állni, de a Szent Szellemet pedig inni kell, venni kell. Ahogy Jézus mondta, hogy tévelyektek, mondta a szadduceusoknak, mert nem hittek a föltámadásban, mert nem ismeritek az írásokat, sem az Istennek a hatalmát vagy erejét. Tehát ezek tulajdonképpen ezt jól megfogalmazta Jézus, hogy az igére van szükségünk, annak az ismeretére, illetve az Istennek az erejére. És ez a kettő harmóniában van, tehát nem csak eszel, hanem iszol is, de nem csak iszol, hanem eszel is igét és Szent Szellemet, akkor nem fogsz tévelyegni, akkor egyenesen fogsz járni. És a hídgyülekezet egy ilyen gyülekezet, ahol ez a kettő együtt jelen van. A másik, hogy itt ilyen akarva, akaratlanul rájöttem, hogy hibásan azt mondtam, hogy akkor a Szent Szellem az az érzelem része, de hát azért nem. Tehát, hogy a Szent Szellem nem csak az érzelmeinkre ad. Természetesen a Szent Szellem az egy ő személy, és vannak érzései, de ugye minden szellemi benne, tehát szellemi érzései vannak, de személy. Tehát a Szent Szellem gyümölcsei, az valójában a Szent Szellemnek a természete, mondanám, nagyon idézőben érzései, de van, meg tud szomorodni a Szent Szellem, de örvendezni is tud, stb. Tehát ez az egyik. A másik, hogy a Szent Szellem a személyiség minden részét át akarja itatni, be akarja tölteni, egyáltalán nem idegenkedik a Szent Szellem az érzésektől, sőt, nagyon is fontos tényező, nagyon is fontos részünk, az Isten teremtette, ő akarta, hogy legyen érzelmünk, érzelmeink, akaratunk, elménk, és azt is be akarja tölteni, és azt is meg akarja áldani, és Isten embereinek az érzelmei is szellemiek, krisztusiak, Szent Szellemmel át vannak itatva, tehát a szellem gyümölcsei ott vannak az életükben, de, és kétségtelen a Szent Szellemmel való betöltekezés az okoz érzéseket. Nagyon, nagyon extatikus, pozitív érzéseket, örömújongást, sírást, extázist. Ezzel semmi, nem hogy probléma nincs, hanem ez egy nagyon jó dolog. De viszont a szellem életben kell egy következetesség, kell egy... Tehát nem elég az élmény. Nem. Fontosak az élmények, de haladni, előre menni egy következetes szellemi élettel lehet, és nem jó, hogyha csak az élményt keresi az ember. Azt Isten adja, a nyitottnak kell lenni, bele kell ugrani fejest, ha jön a Szent Szellem, de az élménycentrikus hívők, azok nagyon felszínesek lehetnek, vagy akár csalódnak, mert mi van, hogyha nem jön élmény? Akkor abba hagyom, akkor nem csinálom, akkor szóval Isten nem élmény, de óriási élményeket ad. És tényleg az életnek, ahogy Sándor mondta a hétvégén, az ünnepei, az ünnepnapjai az Istentől adott élmények. Hát ezt kívánjuk a kedves hallgatóknak is. Az ünnepekre. Neked is, Péter. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk az elmúlt órában.
Nasinszky Péterrel beszélgettünk, és kedves hallgatóink, a mai adásunkat 19 órakor megismételjük. Egyúttal visszahallgatható a Hit Radio archívumában, ami az archivum.hitradio.hu címen érhető el. Egyébként erre már előfizetni is tudtok, nem csak bankkártyával, hanem készpénzes fizetéssel is a Hit Parkban, a tanítás pultnál található elárusító helyeken ajándékkártyákat is tudtok vásárolni, amivel a Hit Radio működését tudjátok támogatni, és nagyon köszönjük azoknak, akik támogatnak bennünket, egyre többen vannak, aminek nagyon-nagyon örülünk. A mai adást Jó Brodé szerkesztette, a híreket Ván Evúdiától hallhattátok, a technikus Kammer Jonatán, a zenei szerkesztő Jánbor László, a főszerkesztő Szobota Zoltán, búcsúzunk, a műsorvezetőt Király Tamást hallottátok. További jó rádiózást és boldog hétfőt kívánok! Ez volt a Happy Day, a Hit Rádió napi hitéleti válogatása.